Ha megengedőnek, sokan ismertek, sokan nem, szeretnék egyből egy tegeződő, kellemes hangszint átváltani, vagy elvenni. Az előadást, amit összeállítottam, lehet, hogy gyors lesz, de töménytelen mennyiségű információt fogtok hallani. Nagyon fontos, hogy aki még esetleg kezdő, vagy most indul ebben a területen, a RAIN-nél, megértse, hogy amit hallani fogtok, ez nem egy cégnek, tehát nem a belső cégnek egy termék eladása vagy nyomása. Mindenféle információt, amit kutatások után orvosi bizonyítékokként összegyűjtöttem, megszereztem, ez nem a cégtől jön. Tehát nem a belső cégnek az információt fogom átadni, hanem olyan igazi kutatásokat, amit esetleg még itt Magyarországon nem is hallottak. Las Vegasban voltam pont, amikor megnyitotta a cég egy pár héttel ezelőtt az egész cég az észak-amerikai működését, és Dr. Chambersnek az előadáson elhangzott ez a néhány első mondat, amit szeretnék mondani, hogy azt mondta, hogy az emberi szervezetnek szükség van nélkülözhetetlen tápanyagokra. De ezt így mondta ki, hogy egy mai ember ma már táplálék kiegészíték nélkül képtelen lesz egészséges szervezetet létrehozni. És most teljesen mindegy, hogy a RAIN szólról van szó, vagy egy C-vitaminról, vagy más jellegű hatóanyagokról beszélünk. Ezek a tápanyagok, amire figyelnünk kell, 12 nélkülözhetetlen vitaminra van szükség a szervezetünknek, 17 nélkülözhetetlen ásványra, 9 nélkülözhetetlen aminosavra, és megfelelő esszenciális zsírsavakra, omega 3, 6, 9. Ezt mind föl fogom bontani a mai nap folyamán, hogy mégis mi mit jelent. Köszönöm szépen! A termékben ezt már tudjátok, hogy mi található és mi van. Még egyszer kihangsúlyozom azt, hogy a szó nem alkalmas betegségek diagnosztizálására, vagy pedig az, hogy beállítsuk, hogy na ez a szó meg fog valakit gyógyítani. Viszont a szóban lévő hatóanyagok a sejtekre hatnak. És ezt szeretném ma elmagyarázni és megmutatni. Megnézem, hogy melyik az, amelyikkel majd léteznek. Jó. Mi történt velem? És miért vagyok itt? 2005-ben volt egy autóbalesetem, ahol eltörtem a nyakamat. A gerincemben és a nyakamban két titánium rúd van, csavarokkal a gerincembe belecsavarozva. Hosszú ideig egy olyan majdnem másfél évig különböző nagyon erős fájdalomcsillapítókon éltem. Ilyenek között van. Ez mind föl. Amit láttok mögöttem, nyugodtan közben olvashatjátok, ahogy én ezt mondom is. Tehát ezekben voltak a morfiumtól kezdve a Percocetig. A Percocet ez egy borzasztóan addiktív fájdalomcsillapító. És egy idő után már ott voltam, hogy csak azt néztem, hogy mikor járt le a 4 óra, hogy bekaphassam a következő dózisomat. Hadd mondjam valamit. Igazából a fájdalmat nem szüntette meg, mert állandóan jelen volt ez a belső fájdalom. Viszont egy létrehozta az, hogy egy kómatoz, tehát egy élő kóma állapotban voltam szinte, tehát állandóan be voltam lőve. És elnézést, hogy ezt így mondom, de ezt másképp nem tudom elmagyarázni, csak azt tudja megérteni, aki valaha tényleg krónikus fájdalommal élt. És Magyarországon voltam, amikor az egyik kedves barátom, a Badár Laci ajánlotta ezt a szól terméket, hogy kezdjem el inni. Soha nem árultam terméket, soha nem voltam semmilyenféle ilyen marketing dologba benne, mert eleve nem érdekelt, nem ez volt a szakterületem. És hát végül is beleegyeztem, mert a Laci elvégezte az összes hipnoterápiai tanfolyamomat, és hát úgy gondoltam, hogy mondom, aki kiadott ennyi pénzt, hogy elvégezze az én összes oktatásomat, miért ne vehetnék tőle valami vitamint? Tehát nem is tudtam, hogy miről van szó. Tehát csak beleegyezésképpen mondtam, hogy jó, akkor megveszem. Csak hogy végleg csak hogy abba hagyjam, hogy ne piszkáljon, hogy küldözgette nekem állandóan a weblapokat. De mikor megérkezett a termék, elkezdtem inni. Tehát én ittam naponta 3 és 5 zacskóval, a mai napig is megiszok legalább 3 zacskóval naponta. És érdekes módon megfigyeltem, hogy egy pár hónap után képes voltam megmozdulni úgy olyan állapotokba, amiket addig nem voltam. Tehát az anyukám visszaemlékszik, itt voltam 2011-ben, akkor még így mentem. Nem tudom, még talán itt is emlékeztek, amit először találkoztunk. Ha inni akartam, így ittam. Tehát nem bírtam a nyakamat kihajlítani jobbra vagy balra. Viszont ha ma megnézed, gondold be, hogy vasrudak vannak a nyakamban. Jó? Fájdalmam még most is van, de különböző 95% a fájdalomnak megszült, és nem az a fájdalom van, ami régen volt. Miért? Ekkor kezdtem el tanulni arról, hogy mi is van ebben a szóban, vagy mi is az, ami a hatóanyagok vannak benne. Olyan gyulladás gátló anyagai vannak a szólnak, ami a belső gyulladást elkezdi rendbehozni. Ebből kifolyólag ugye a fájdalom elkezd csökkenni. Az egészséges embernek több ezer vágya van, a betegeknek viszont csak egy, hogy meggyógyuljon.
Nem tudom, hogy hányan gondolkoztatok ezen az egy mondaton. Amikor a kórházban voltam törött nyakkal, akkor szószoros értem, imádkoztam az Istenhez, hogy nem vagyok vallásos, de mondom, de Istenként engedd meg egyszer, hogy füvet nyírhassak. Akkor ez egy olyan álomkép volt az elképzelésemben, és azt mondta a műtőorvos, az idegsebész, azt mondta, hogy nagyon-nagyon nagy a szerencsém, azt mondja, ha 3,5 évvel előbb töröm el a nyakamat, hogy eltörtem, akkor nyomorék lettem volna egy tolókocsiba egész életemben rá. Annyira sokat változott a technológia. És azt miért mondtam? Ugyanígy a táplálékkiegészítőknél, a vitaminoknál is változik, ugye az információ, változnak a kutatások. Tehát kérlek mindenkit, hogy legyél nyitott arra, hogy amit a 50-es, a 60-as, a 80-as, a 90-es éves, vagy akár a 2005-ös évekig hallottál, az ma már lehet, hogy nem fedi a valóságot, vagy azóta újabb fejlődés és változás van ezen a területen is. Mi az, ami motiválja az embereket? Végül is az egészségünk motivál. Mindenki szeretné egészségesebben élni. Szeretne, hogyha szeretnék őt, vagy hogy ő is, hogy szeretessen embereket. A boldogság. Egy biztonsági érzet, az, hogy legyen egy kis plusz bevételünk, az, hogy több időnk legyen esetleg. Szeretnének az emberek elérni anyagi függetlenséget, vagy esetleg az, hogy másokat segíteni. Ha ezt végignézted, ez csak ezt a 8 fontos emberi vágyat, hányan mondjátok azt, hogy ez mind benned van? Ez mindenkiben benne van, ha csak nem valami pszichopatáról beszélünk. A jövőd és az egészségedet, az a teremtésed. Mindenki tudja, hogy ki volt a dr. Szent Györgyi Albert, és amikor kutattam, kerestem utána, amikor megtaláltam ezt az idézetét, nagyon megfogott. Több mint 60 éven keresztül tanulmányoztam az élő rendszereket, és az meggyőzött arról, hogy testünk sokkal tökéletesebb, mint amit a betegségek végtelen listája sugall. A szervezet fogyatékossága is sokkal kevésbé a velünk született hibákból, mint inkább a szervezetünkkel szemben elkövetett visszaélésünkből ered. Ő ezt már megállapította nagyon-nagyon sok évvel ezelőtt. Tehát, hogyha valaki például ugye elkezd inni majd egy terméket, és teljesen mindegy, hogy szól, és hogyha utána nem változtatsz az életstílusodon, az életviteleden, tehát annak ellenére inni fogsz 2 liter bort naponta, megiszod a fél üveg vodkádat, elszívod a kézdobott cigarettádat, ne számíts arra, hogy a szól olyan változásokat fog létrehozni a szervezetedben, mint egy másik ember, aki ezt nem teszi. Tehát lehet, hogy, vagy aki marékszemre eszi a gyógyszereket. Tehát lehet, hogy a szól még föl sem tudja venni a versenyt avval a bevérkező méreganyaggal, ami a szervezetünkbe bekerül nap mint nap, arra, hát először ezt próbálja semlegesíteni majd, ahelyett, hogy beépülne a sejtjeinkbe először. Mérgek és adalékanyagok. Lehet, hogy lesz olyan kép, slide, amit már láttatok, hallottatok róla, de felé frissítésként. Ma már megalapították, hogy az élelmiszerünkben több mint 8000 féle tartósítószer van. Dr. Chambers Las Vegasban azt mondta, hogy így elkezdte sorolni, dobozolt, konzerves, fagyasztott, zacskós, még volt egy valami mondat, tartósított, azt mondja, nehogy megvegyed vagy megegyed és betedd a testedbe. Egy pillanatra gondold ezt végig. Ha most kinyitnánk a spájzodat, vagy ahol tartod az élelmiszeredet, mit találnál ott? Dobozolt, konzerves, tartósított, tej. Itt voltam áprilisban, amikor itt reklámozták, hogy most már 2 hónapig el tudod tartani a tejet. Mert az első kérdésem az volt, hogy hol van benne a tej akkor? Tehát akkor valami, azt hiszem, azt nem kell magyaráznom. A Gödöllői Egyetem volt, azt hiszem, aki ezt megállapított, hogy az elmúlt 20 év és alatt csökkent 70%-kal a tápértéke a gyümölcsöknek és a zöldségeknek. Azt hiszem, ezt nem kell magyarázni, de nagyon röviden, hogy ez miért van. A túltelített vegyszerek, ami már a Földben vannak, egyszerűen nem biztosítanak megfelelő tápértéket a zöldségeknek és a gyümölcsöknek, és még valami. Vegyünk például egy paradicsomot. A paradicsomban az az utolsó stádium, amikor beérik, és az a puha pirossá válik, ezt angolul úgy mondják, hogy phytochemicals. Tehát azok az igazi tápanyagok akkor kerülnek bele, ami a földből felszívódik, és ami a napból beleérkezik. És a paradicsomot hogy kapjuk? Zölden van már leszedve. Hát a tápértéke nincs meg. Találtam egy ilyen kutatást például, hogy 69-től 96-ig a tejnek a tápértéke Amerikában mennyit csökkent. Mit gondoltak? 95%-kal. Akkor mi maradt benne? Vegyszerek, tartósítószerek, víz. Amikor gyerek voltam, tudtunk tejet megaltatni, és aludt tejünk volt. Próbáltatok ma már tejet altatni? Egy ilyen, mintha ilyen nyálkás festékszerű réteg lenne, és bűvös. De ezt visszük és esszük. Szeretnék még valamit mondani. Kőolajok, ásványok.
Ma már ez egy trükkös folyamat, mert ugye kimondják azt, hogy mineral oil, tehát ásványolajként vannak megnevezve. De végül is ez a petroleum, vagyis hát a papúra, a kőolaj származékból van gyártva minden. Ha azt hiszitek, hogy az olajharc az azért van, hogy milyen benzint teszel a kocsitban, akkor tévedtek. Ma már élelmiszerekben tartósítszerek, színezékek, különböző hormonok, különböző dobozolt szerek, a kozmetikai szerek például a hölgyeknek a figyelmére mondanám. Amit a kezedre kensz, vagy a bőrödre kensz, ugye hát a bőr a legnagyobb szerve a testünknek, ezen 70%-a azonnal beszívódik a véredbe. Téged becsapnak, mert rájöjjek, hogy minerál, tehát hogy ásványi olaj, amire hú, azt mondod, hogy ez biztos, hogy jó, mert ásványos. Viszont semmi más nem jelent, mint a kőolaj származék. Mondok egy kis bizonyítékot, ezt itt találtam tavasszal egyébként. Gabi krém, lanolinos krém, amiben még kamilla is van, és azt írja, hogy a Heimpál gyermekkórház ajánlásával. Csak négy, amit kiírtam, hogy mi van benne. Petroleum, hidrogén, alumínium és paraffin. Az alumínium ez egy olyan halálos toxic méreganyag, hogy leblokkolja például a bőrön létező mirigyeket, ugye ezeket az izzadásgátlókat is, amit a hölgyek használnak. Ma már úgy reklámozzák, hogy 48 órán keresztül nem fogsz izzadni. Tehát a bőr az egy méregtelenítő folyamat, amikor izzadunk, hogy kijöjjön. Itt a szépen a hölgyek, a férfiak bekenik, ez leblokkol mindent, és az összes mérgező anyag, ahova be tud rakódni, az mi lesz? A zsíros szövetek a mell körül. És csodálkozik az emberek, csodálkoznak a világon az emberek, ugye, hogy a mellrák egyre jobban elszaporodik. Bármilyen termék, krém, amiben rajta vagy petróleum, vagy úgy kezdődik, hogy alu, de végülis ez egy alumínium, ami egy mérgező anyag, ami egy visszamaradt nagyipari terméknek egy anyaga, erre a szervezetünknek nincsen szüksége. Tehát ha ezt meglátjátok, vegyétek ki. Még valami gyorsan röviden ide, hogy nem ide tartozik, de például fogkrém, flor. Abszolút nincsen szükséged a flóra. Ezt még annak idején a II. Világháborúban a nácik orvosok találták ezt ki. Leblokkolja a tobozmirigynek a működését, szószoros értelemben kikristályosodik a tobozmirigyen, és ennek a hatása, tudjátok, hogy mi lesz? Megszünteti az emberekben, tehát a limbikus rendszerben, az agyban megszünteti azt az ösztönös túlélési vágyadat, hogy küzdjél magadért. Tehát a szószoros értelmében vegyi anyagokkal, bárányokkal csinálják az emberiséget. És az lehet, hogy butaság, és nem hiszitek el, de ez így van, nézzetek utána. Még valami, sodium laurentium sulfide. Benne van a fogkrémben, minden fogkrémen. Már bementem, bioboltokba is vettünk, hogy mondom, egészséges fogkrémet vegyünk, és még ott is benne vannak a vegyi anyagok. Tehát ne essetek tévedésből, csak azért, mert bementél egy bioboltba, ott egészséges valamit fogsz kapni. Las Vegasban az egyik orvos, aki kiment beszélni, most elfelejtettem értelme nevét, azt mondja, hogy ő szólalmos fogat reggelente. Úgyhogy érdekes. Tehát vegyszerek, olajok, mindenben benne vannak a tartósítószerek és a vegyi anyagok. Mindennek egy kőolaj származék van. Cukorbetegségről egy picikén. Egy ilyen doboz kólában ott láthatjátok, hogy mekkora mennyiségben milyen adag cukrot tartalmaz. A Coca-Cola és minden más időtartam magas fruktóz génmódosított kukoricaszirupval van édesítve. Na most én láttam már az interneten, azt hiszem ez tavaly volt, amikor Magyarországon a Monsanto kukoricát égették és megszüntetik. Ki hallott már erről például? Mit jelent az, hogy génmódosított végül is? Ma már olyan rizst termelnek, ami be van módosítva, génkezelt, például emberi embrió sejtel van a rizsbe módosítva, és most elkezdték termelni. Most valami újabb kutatásuk van, ahol már nem tudom melyik magot, valamilyen narancsszínű békának az embriójával, annak a sejtjével keverik. Tehát a szószoros értelmében ezek az őrült kutatók ma már Istent játszanak. Mit is csinál a cukor az agyban? Figyeljétek meg, hogy a gyerekek mind nőnek ma már föl. Zsíron és cukron. Ezt kapja az agyuk. A cukor nagy mennyiségben ugyanazokat a szinapszisokat, ugyanazokat a területeket aktiválja az agyban, mint a drogosoknál, mint akik kokainoznak. Tehát akkor gondoljunk bele, hogy egy gyerek, aki állandóan cukrot akar, annak egy olyan függőségi állapota van majdnem, mint egy felnőttnek, aki kokainos. Akkor mi szükségünk van erre? Figyelemzavar és hiperaktivitás.
Nem létezik. Pedig el van terjedve. A pszichiáterek ezt a terminológiát kitalálták, maga a nevet, hogy hiperaktív gyerekek. A halálos ágyán beismerte, hogy az egész egy szélhámosság és hazugság. De muszáj volt, hogy megnevezzenek valami nem létező betegségre egy nevet azért, hogy egy gyógyszeripar ki tudjon adni olyan gyógyszereket, amit tudnak árulni. Ezek a gyerekek ma már hogy vannak diagnosztizálva? Te izegsz, mozogsz, vagyis hát már elnézést, a gyereked izeg mozog az iskolában, a tanárnő oda megy a szülőhöz, elmondja neki azt, hogy nem bírunk a gyerekkel, mert nem figyel. De miért? Mert az agya nem kap semmi más, csak cukrot meg zsírt. Utána pedig, tehát nincs normális tápanyag csere az agyában, és utána ez az illető, az anya vagy az apa elviszi majd ezt a gyermeket a házi orvoshoz, vagy a legkövetkező orvoshoz. Ha a pszichológushoz viszik, vagy pszichológus, az el fogja küldeni majd a házi orvoshoz, aki fogyszert. A pszichiáterhez med, ott egyből föl is tudják neki írni az orvosságot, és megvan állapítva, hogy hiperaktív, tehát egy ilyen figyelemzavaros gyerek. Ezekre a betegségekre a legtöbbet, amit fölírják, ezeket a gyógyszereket, Prozac, Ritalin és Cialis. Ennek a Ritalinnak ott fönt láthatjátok, a 98%-os molekuláris szerkezete egy az egyben ugyanaz, mint a kokainnak. Persze ezt ugye a szülőknek soha nem mondják el. Ezek a könyveket, amit ha akartok, bárhol meg lehet kapni az interneten, utána lehet nézni, ezt sajnos angolul tudtam én csak megszerezni, vagy bemutatni nektek. Azt is megalapították, hogy ezeknek a gyerekeknek 85%-át meg lehetne gyógyítani, lehet rendbe hozni őket, ha megfelelő táplálkozást kiállítanak nekik. Egy nagyon rövid kis eset elmesélek, ebben a könyvben volt az, hogy ehhez az orvoshoz oda került egy ilyen kisgyerek, akit már nem tudom hány éve ritalinoztak, és hát nem találtak nála semmit, de ez az orvos egy nagyon-nagyon alapos kivizsgálásra elvitt a gyereket, és megállapították neki, hogy hatalmas a nehéz fém mérgezése a szervezetében. És kiderült, hogy a kisgyerek, ugye biztos láttatok filmeket ezeken az amerikai iskolabuszokon, ez a sárga iskolabuszon, hogy viszik a gyerekeket a városba összegyűltik, vagy a város környékén, a farmakra, és úgy viszik be őket az iskolába. A hátsó ablakon ki tudta dugni az orrát, meg a fejét, és ott levegőzött állandóan, ahol a kipufogó gáz szívta be éveken keresztül. Tehát csak annyi kellett, hogy kitisztítsák neki normálisan a máját, a szervezetét, hogy rendbeálljon az úgynevezett hiperaktív betegségére, amire gyógyszerezték. Ezek a gyógyszerek, itt van közöttünk egyébként olyan orvos, aki ugye házi orvos, és azt tudja is, tönkreteszi a májukat. Tehát ez egy ördögi körforgás sajnos. Még egyszer hadd mondjak valamit. Ez, hogy hiperaktivitás, ez egy kitalált betegség, nem létező, el ne higgye senki se egy orvosnak se. Megmondom, hogy miért nem létezik. Mert az agyban nem tudják behatárolni azt a területet, hogy hol van. Tehát, és hogy lesznek ezek a gyereknek diagnosztizálva? A felnőtteket hogy diagnosztizálnak? Megfigyelik a viselkedésedet, a legjobb esetben elküldenek esetleg egy-két vizsgálatra, de általában ez sincs meg. Tehát egy pszichiáter 10-15 perc alatt megállapítja, diagnosztizál, hogy neked egy bipoláris valami nyavajár lehet esetleg, ami eleve nem létezik, vagy megállapítják esetleg azt majd, hogy egy ilyen borderline, hogy egy kicsi ez is van, egy kicsi az is van, igazából kicsit nem tudom, hogy mi van, de ezt egyed. Tegnap este találkoztam egy úrral, aki eljött hozzám tanácsot kérni, a kislányával nagyon problémák vannak, anyukám pont ott volt, hallotta. Az első kérdésem az volt, hogy milyen gyógyszert ajánlotta az orvos? Nem tudom. Mire? Nem tudom. És akkor miért szedi? Miért adja a gyerekének? Egy orvos nem mondja el a szülőnek, hogy mire ajánlom és mit fog csinálni? De és szedik a gyógyszert. John Hopkins Hospital, Sir William Ashler, az egyik, ez egy kanadai orvos volt, és ezt már több mint 100 évvel ezelőtt mondta. A doktor első kötelessége, hogy megtanítsa az embereknek, ne szedjenek orvosságokat. Annak a személynek, akik gyógyszert szed, kétszer kell meggyógyulni. Egyszer a betegségből, egyszer a gyógyszerből. Az elmúlt 27 év alatt nem haltak meg vitaminoktól. Viszont több millió ember hal meg, orvosok által felírt gyógyszerektől. Anélkül, akik nem visszajönnek a gyógyszereikkel. Tehát itt beszélünk egy picit a génmódosított dolgokról, élelmiszerekről. Holland és orosz kutatók is csináltak azt, hogy tehát ilyen Monsanto cégnek által gyártott, létrehozott ilyen génmódosított kukoricával, vagy magokkal etettek laboratóriumi egereket és patkányokat. Heteken belül mindegyik rákos daganatot termelt, és mindnek láttak a belső szervei, mind belehaltak. Most kérlek, értsétek meg, hogy Amerikában csak ilyen kukoricát termelnek mindenhol.
ebből vonják ki ezt a magas fruktózú kukoricaszirupot, amivel édesítve van a Coca-Cola. Ha egy patkányon ezt csinálja, akkor miért gondolják az emberek azt, hogy ez nem lesz ránk ártalmas? Tehát elkerülhetetlen, bármiféle műzlibárt veszel, bármiféle ilyen, hogy mondják, hogy cereal, segíts ki nekem gyorsan. Gabonapelyhek. Igen, ezek a gabonapelyhek, amit reggelire tudod, tejjel esetleg összekevertek, megesztek. Tehát mindenben benne van ma már ez. Tehát hogy fogunk tudni ellene védekezni? A legtöbb országban most már tiltakoznak ez ellen a génmódosított dolgok ellen. A környezetből érő káros hatásokkal ezáltal megindul a szervezetünkben egy úgynevezett szino-ösztrogén. Ha esetleg néha rosszul ejteném ki magyarul, elnézést, de angolul tanultam még ezeket meg. Higítók, regasztók, ezeket már mind láttuk az előző képeken. Tehát megindítanak egy hormonális változást, tehát felbontja a normális hormon háztartását úgy a nőnél, úgy a férfinál. Kérem a hölgyek, de úgy a férfiak is, most ne legyetek szégyenlősetek, csak ki kell mennetek egy úszodába. Vagy egy strandra nyáron. Egyre több férfinek van női melle. Szőrös, csúnya, de van. Már elnézést, szeretek viccelődni is egy picit. És ez mind azért van, mert elindul egy hormonháztartás fölbomlik. Figyeljetek meg, majd a 40 és az 50 közötti férfiaknál egyre több a vesebetegség. És ez is ebből indul ki. Túlsúlyosság. Pont amikor Detroitból repültem Las Vegasba a feleségemmel a Rénnek az előadására, épp végignéztem a repülőn, hogy talán mi ketten voltunk az egyetlen, még én sem vagyok a legsoványabb ember, mert azért rajtam is van 95 kiló, de én voltam a legsoványabb férfi azon a repülőn. Tehát az egész repülő olyan volt, mintha hatalmas, nagy, kövér emberekkel lett volna tele, és akkor döbbentem meg, hogy te atya úristen, mi történik Amerikában. És még egyszer valamit. Ezek a hamis hormonrendszer, ahogy megbomlik, ezek ugyanúgy kihatással lesznek a hölgyekre, a mellszövetekre is. A zsír lesz az a szervezetünkben, ami elraktározza a legtöbb mérgező anyagokat. Tehát például, amikor fogyókúrázunk, vagy például elkezded inni a szolt, ez lehet, hogy természetesen elindít egy bizonyos mennyiségű fogyást, viszont a zsírszövetekbe berakódott toxikus mérgek, ezek elkezdenek kiengedni. És ha nem iszol megfelelő mennyiségű vizet, ami ki is tisztítsa, kimossa a szervezetedből, ilyenkor megindulnak például először az, hogy szédülés, hányingerű zavar, vagy hasonló dolgok, de ez nem a szóltól van. Ez azért, mert a zsírszövetek kiengedik a belébb belerakodott mérgeket. Érelzálódás. Szinte nincs olyan ember itt, aki nem tudja azt mondani nekem, hogy a családjában, rokonságában valaki vagy nem stroke-ban, vagy szívinfarktusban halt meg. Mi történik végül is? Különböző, nem tudnám mondani meg magyarul, de a vér, tehát itt van egy egészséges, normális vérér, és a koleszterintól és különböző alapanyagokra egy ilyen plak keretkezik, ami elkezd lerakódni, és egyre jobban elkezd elszorulni a vérér. Tehát egyre nehezebben tud áramolni a vér az vérerekben. És ha esetleg egy ilyen rög képződik, ami majd itt megakad, és itt leblokkolja tehát a vérnek az áramlását, az eredmény a szívinfarktus, vagy esetleg egy stroke. Még annak szerencséje van, aki ezt túléli, de sajnos nagyon sokan meghalnak, még fiatalon is. Zsír. A magyar ember töménytelen mennyiségű zsírt eszik. El van tervedve, hogy a mangalica az egészséges koleszterol, meg mit tudom én, az egyezünk meg zsír. Amikor a szíve elzsírosodik, tehát körbeveszi a szívet a zsír, egyszerűen képzeljétek, hogy le van folytva a szív. Tehát nem tudja pumpálni, nem tud már lüktetni, nem tudja azt az oxigént biztosítani, táplálni és nyomni a vért föl az agyba, vagy az egész testedbe, a szervezetedbe. Mi történik egy picit az agyról is, hogy beszéljünk végül is? Ha az agyad egészséges, az kihatással lesz az egész testedre. Ha az agyad nem egészséges, az is kihatással lesz a testedre. És az egyetlen egy dolog, amit az ember fel tud használni, jól vagy rosszul, az a teste. Először betegség, másodszor felhasználjuk saját javunkra. Még akkor is ezt nem értitek most meg, de mi a szakmán belül mi úgy nevezzük, hogy egy másodlagos haszon. Tehát nagyon sokszor épp erre beszélgettünk az anyukám, hogy megindít bennetek valami az, hogy segítsetek valakinek, mert beteg. Ivott egy doboz szót, és utána azt mondja, nem érzed semmit, neki nem kell, nem csinál semmit, stb.
és abba hagyják, mielőtt változzanak. És értsétek meg, hogy nem fogjátok megmenteni őket, mert ő neki már van egy folyamat az életében, amivel a betegségét felhasználja és kontrollálja a környezetét. Tehát addig, amíg ő ebből ki nem lép, nem lesz igazi változás az életében. Ezt nehéz fölfogni, de erről szívesebben beszélek egy másik alkalommal. Az agyban a középrésze, ezt úgy nevezik, hogy limbikus rendszer. Az egyik főmirigy, amit már említettem, ugye a pineal gland, a tobozmirigy, ez az első főmirigye ennek az egész rendszernek, amit úgy neveznek, hogy endokrin rendszer. És ha megnézitek, akkor vannak még itt a pituitary glands, a pajzsmirigy magyarul, akkor a meg nem mondanám magyarul, akkor a mellékmesék, ha jól tudom, hasnyálmirigy és a nemi szervek. Elnézést, de ezt nem magyarul tanultam, úgyhogy hirtelen próbálom fordítani, mennyire csak tudom. Tehát ezt az egészet nevezik endokrin rendszernek. Az a legtöbb ember miben él? Ma minden nap, nap mint nap, munkahelyén, akár otthon, környezetében stressz. Így van? Az érzelmi rendszerünket és a memóriánkat a limbikus rendszer dolgozza fel, különböző szervek információt küldenek egymás között. Erre megindul majd egy úgynevezett stressz hormon gyártás, amit úgy nevezett, hogy kortizol. Ez a kortizol elindul innen fönt az agyról, ezen a rendszeren keresztül le, és eljutatja itt az információt, hogy stresszben vagyunk. Erre itt elkezd gyártani egy másik fajtájú kortizolt, amit visszaföldhúd az agynak, ami át lesz fordítva, változtatva az agyban. És így egy kialakul egy ilyen 22-es csapta, hogy az egész endokrin rendszerünk és az agyunk egy állandó stressz hormon alatt van. Ennek a csökkentésére, mit gondoltok, hogy a tibetiek, meg ezek az indiaiak mit találtak ki annak idején? Relaxálás, meditáció, hasonló hipnózis például. Tehát az a lényeg, hogy egy más gondolkodási, vagy egy más aktiválási rendszer jön létre az agyban. Tehát a frontális lebeny és a középagy között egy állandó kommunikáció van. A frontális lebeny, amikor te nyugalmi állapotban vagy, elkezd gyártani egy úgynevezett BDNF nevezetű proteint, ami kontrollálja a stressz hormonoknak a gyártását. Tehát ezért van az, hogy azt mondják, amikor stresszes vagy, hogy megnyugtasd előbb magadat, mert az agy elkezdi regenerálni majd önmagát. Viszont aki állandó stresszben van, az végül is mi történik? Egy állandó szabad gyök ártalma van az agynak. Kétféleképp termel a szervezetünk szabad gyököt. Az agy a legtöbbet, és a testünk sportolás vagy aktív fizikai munkánál. Beszéljünk egy picit a rákról is. Ezt a könyvet meg lehet kapni egyébként az Agykontroll Centrumban is, hogy a rák nem betegség. De ne is arról beszélünk, hogy betegsége vagy nem betegség. Az eddigi tanulmányai meggyőzően bizonyították, hogy az a rákos betegek, akik nem voltak hajlandóak kemoterápiás vagy sugárterápiás kezelésre, valójában négyszer hosszabb ideig éltek, mint a kezelt esetek. A rákos esetek 95%-ánál a tünetek megjelennek és eltűnnek saját maguktól, és kezelésük valójában megakadályozza a gyógyulást. A betegeknek jobb és jobban járnak kezelés nélkül. Ezeket nem én találtam ki, tehát még egyszer elmondom, emlékeztek, hogy kezdtem ezt az előadást. Amit itt most mutatok, ezek mind egészségügyi információ, nem a Réntől és nem a Szóltól jön. Ez az én saját kutatásom, amit szeretnék továbbadni nektek, hogy tanuljatok az emberi agyról és a szervezetről, hogy hol áll össze nekünk a táplálékkiegészítés bennünk. Még egy másik, a kemoterápia során. Ezt egyébként tavaly 2012. augusztus 5-én jöttek ki ezek a kutatások. Utána lehet nézni az interneten, keresetek rá egy doktor, Mina Bisson. A TED videókon is meg lehet nézni, amikor az előadásában ezt elmondja. Megállapította a kutatócsoportja ma már azt, például, hogy amikor egy rákos sejt körülött egészséges sejtek vannak, a kemoterápia hatására az egészséges sejtek elkezdenek gyártani ezt a WNT16B nevezetű protein. És védekezésképpen a mérgező anyagokra, ami bejön a szervezetbe. És ez tápanyaggá válik a rákszövetnek, és a daganat azonnal elkezd burjánzani. Tehát ma már be van bizonyítva, hogy a kemoterápia pont az ellenkezőt éri el a testben, mint amire adják. Ezeket nem én találtam ki. Ha valaki rá, itt van a Dr. Mina Bissonnak a neve, valaki rákeres, hogy Dr. Peter Glidden, 12 éves onkológiai kutatásoknak az eredményeit hozta össze.
Tehát itt nem arról van szó, hogy valaki kitalált valamit, hanem utána nézett az onkológus orvosoknak, a gyógyítási sikerességeiknek világszinten 12 évre visszamenőleg. Ez ki van adva nekik az orvosi szakirodalmukban. 97%-a az embereknek belehal a kemoterápiába. Biztos vagyok benne, hogy vannak olyan emberek, akik tudják, hogy kemozták és túlélte, és valószínűleg azok, akiknek még erős volt a szervezetük, és egy nagyon korai stádiumban megkapták. Tehát nem az orvosok ellen vagyok, nehogy félreértsetek, szükségünk van rájuk. De ők is most már egyre jobban felismerik azt, hogy egyre kevesebb az a gyógyszer, ezek a mérgező anyagok, amik tényleg gyógyítanak. Ezek a kemoterápiák végül is, ugye ezt mindenki tudja már, hogy a rákot, tehát a káros és az a jó egészséges sejteket is tönkreteszik. De ha akinek már eleve le van gyengülve a szervezete, és nincsen életképes erős sejtje, ami újraépítse az immunrendszerét, ekkor van a probléma. Tehát szószoros értelemben nem élik túl a mérgezést. Olyan videóim vannak angolul, amin a szószoros értelemben, amikor láttam, sírva fakadtam. Amikor egy apa a kislányáról beszél, hogy a gyermekét sugárkezeléssel az agyát szétrombolták neki, és megmutatták azt, hogy ez volt az első beteg a világon, aki meggyógyult ebből az agyrákdaganatokból, egyetlen agyrákdaganata nem volt, és egy természetes gyógyítással hozta létre egy úgynevezett, egy lengyel dr. Kruzsinski, egy lengyel származású orvos Amerikában, és képzeljétek el, viszont mikor megállapították, hogy a kislány meghalt sajnos, és hogy megállapították, hogy azért a szószoros értelemben szétégették az agyát neki. Viszont nem volt rákdaganatja. Ez volt az egyetlen olyan gyerek, ezeket mind utána lehet nézni videókon, már fönt vannak az interneten. Érdekes, 1931-ben Nobel-díjat kapott dr. Otto Heinrich Warburg. A ráksejtek anaerob módon működnek, azaz nincs szükségük oxigénre. Tehát minél savasabb közegben, minél több a cukor a szervezetünkben, ugye, ami és az élesztős dolgok, ezek azok megteremtik azt a közeget a ráksejteknek, ahol tudnak burjánzani. És ha nincs megfelelő oxigén, akkor megint kezdjük összerakni. Mi van a szóban? Antioxidáns. Tehát akkor össze fog ez állni elég hamar. Ha egy sejtet 35%-kal kevesebb oxigén kap, azt mondta ez az orvos már 31-ben, hogy 48 órán keresztül rákossá válhat. Hypoxia. Ki tudja megmondani, hogy kik mennek keresztül nap mint nap ezen a hypoxiás effektuson? Pilóták, stewardessek, állandó oxigén változás van a szervezetükben. Ezt a kanadai Ontarióban élek, Kanadában már most 30 évet mint vagyok, és ez egy igazi statisztika a rák kezelési osztályról. 3-ból 1 kanadai rákban hal meg. Magyarországon gondoljátok, jobb az esély, vagy az arány? És ezt mondta az dr. Henry Warburg, hogy egészséges vérben nem szaporodhatnak a ráksejtek. Ha ezt már megállapították 31-ben, akkor az miért nincs mégis befogadva az orvoslásban jobban? Beszéljünk a szabadgyökökről. Nem biztos, hogy mindenki igazából ért, hogy mik a szabadgyökök végül is. A szervezetünkben elektronok párosával vannak, amikor egy elszabadul valamilyen külső, akár stressz hatására, akár külső mérgező tényezőkre, ezek így elkezdenek össze-vissza szaladgálni a szervezetünkben. Ezeket le lehet kötni különböző vitaminok, például egy C-vitamin molekula is hozzá fog tapadni egy ilyen felszabadult elektronhoz és bepárosítja, és így ez megszűnik. Tehát nem, nincs tovább ez a szabadgyök károsodás. Végül is egy szóval, egy belső oxidáció jön létre a te szervezetünkben, a vérünkben. Ugyanúgy, mint hogy egy banán elkezd rohadni, vagy egy szög elkezd rozsdásodni, belülről oxidálódunk. Nem bántanak arra a dohányosokat, de dohányosoknak figyelmébe ajánlanám, hogy egy cigaretta elszívása, tehát egy cigaretta egy quadrillió szabadgyököt termel. Egy quadrillió szabadgyök. Olyan pusztítás, több mint 4000 mérgező kemikália van a cigarettában. Vannak dohányosok? Teremben? Aki dohányzik, tegye fel a kezét, nem azért, hogy őt piszkáljam, csak kíváncsi vagyok, hogy... Ezek után hogyan tenni? Ne, persze! Drága! Imádlak, szeretlek, tehát nem azért, hogy téged cukoljalak, vagy kritizáljak, hanem segítségénként mondom. Ha most itt van a teremben, akik itt ülnek, és én azt mondanám, hogy ezeken a kis befúvókákon, itt a lukakon, befújjunk ciánt, arzént, kadmiumot, patkány mérget, benzint, tulolt,
acetont, csak hetet nevezzek a halálos méregből meg, és így minden 10 percben így befújunk egy ilyen kis adaggal, amit láthatatlan. Meddig ülnél itt a teremben? Meddig ülnél ebben a teremben? Semeddig. De a dohányosok azt hiszik, hogy joguk van nekik mérgezni minket kint az utcán, vagy bárhol is vannak. Nincs joga senkinek. Főleg az, hogy önmagát mérgezze. Ez egy önbecsülés. Egyszer élünk. Ebből a testtel, ebből a lélekkel egyszer vagy itt ezen az utazáson. Tiszteld és becsüljed. Tehát így néz ki egy alma, hogy elkezd oxidálódni kívülről. És úgy így nézünk ki, ahogy mi elkezdünk oxidálódni kívülről. De ez belőle is megvan ez a folyamat. Láttam egyszer a dr. Lenkei Gábornak az előadását, és nagyon-nagyon megfogott ez a két mondata. Azt mondta, hogy elméletileg érhetnénk akár 190 évig is. Akkor miért nem? Azért, mert kétszer olyan gyorsan öregszünk. Egy átlag ember már 70-80-90 éves koráig él el. Mitől van ez? Ettől a töménytelen mennyiségű bejuttatott méregtől, ami a szervezetünkben van. Önmagunkat pusztítjuk és csökkentjük a megélhetésünket. Még egyszer nem Bibliáról, meg vallástól, de ha belegondoltok, emlékeztek ilyen nevekről, hogy Matuzsálem, meg Ábrahám, akik mit tudom én hány száz évig éltek, mi lehetett akkor a különbség? Fel se fogjuk igazából, hogy persze, ezek meg legendák, meg mendemondák. Viszont ők még nem ettek kadmiumot, nem ettek génmódosított kukoricaszirupot, vegyszerekkel készült ételeket, és a szabadgyököknek előbb-utóbb itt lesznek a megnyilvánulásai. Mindenféle betegséget ma már visszavezetnek az orvostudomány a szabadgyökök károsodására. Itt csak néhány felsorolásról van szó. Ahelyett, hogy olvasgatnám, inkább csak hagyom, hogy gyorsan átnézzébe. Betegséghalálozási lista és statisztika. Igaz, hogy ezt már egy fél évvel ezelőtt csináltam, csak egyszerűen lefordítottam, de Amerikában is a szívinfarktus, rák, stroke, Alzheimer's, cukorbetegség, Parkinson, krónikus fájdalmak, aszma, pikkelysömör, reuma és a depresszió. Tudtátok azt például, hogy Európának már 40%-a antidepresszáns gyógyszereken vannak. Ezek mind adatok, tények, ezeket nem én találom ki. Beszéljünk egy icipicit a sejtekről nagyon röviden. Ezeken a sejteken belül vannak ezek az úgynevezett mitokondrium vagy mitokondria. Ezek felelősek azért, hogy a beérkezett tápanyag, ami a szervezetünkbe jön, egy energiát létrehozzon, tehát egy éltető energia lüktessen bennünk. Tehát amikor például állandó fáradtságban, vagy állandó krónikus fáradtságot van, erre hiába fognak adni gyógyszereket, amikor a sejted, a sejt szinten nem kap energiát, nem kap megfelelő mennyiségű tápanyagot, ami megfelelő cukorrá változtassa a szervezetbe. Tehát ez nem kristálycukorról beszélek. Ennek a sejtburoknak van egy fala, ennek is a vastagsága, vagy az ellenálló képessége attól függ, hogy milyen mennyiségű tápértéket és milyen minőségű tápanyagokat juttatunk be a szervezetekbe. Ezek a mitokondriumok egyébként küldenek információt sejt, és ezt úgy nevezik, a sejttől sejtig történő kommunikáció. Leegyszerűsítve nagyon-nagyon egyszerű ilyen biológia. Tehát a sejtfalra is kirakódnak ezek a kis cukormolekulák, és úgy képzeljétek el majdnem, mint egy fogaskereket. Ha valamik hiányzik, például van olyan valaki, aki nem eszik semmiféle tejterméket. Annak a tej, a laktóz nevezetű cukor, már eleve hiányzik ez a cukormolekula. Tehát a szó, remélem, hogy jól mondom ideig, mert ott a, én mondom, én pszichológus vagyok, nem biológiai orvos. Tehát ilyenkor már ez a cukormolekula hiányzik. Tehát ilyenek vannak, mint laktóz, galaktóz, maltóz, inzulin, stb. Stb. Tehát itt hiányzik egy ilyen kis fogaskerék, innen a fogaskerék már nem tud kapcsolódni. Tehát a kapcsolata a sejteknek már csökken, és ebből kifolyólag megindulnak egy bizonyos immunrendszeri problémák. Ezek a mitokondriumok egyébként, mint egy kis gyár, gyártják az energiát. Az egészséges emberi testben természetes módon működik a rák elleni küzdelem. Sejtszinten meghatározó szerepet játszanak ebben ezek a mitokondriumok, de szükségük van aktiválásra, hogy hatékonyak legyenek. Az optimálisan működő, megfiolatott mitokondrium, illetve a sejtek képesek aktiválni megfelelő géneket az agyban, a testben, anélkül, hogy fenntartanák az örökletes megbetegedéseket, traumákat. Körülbelül 25%-a csak a betegségeknek, amiket örökölni tudunk. Hol van a pszichológia hatás? Angelina Jolie-ról hallottatok, mit csinált? Az anyja
mellrákos volt, őnála is találtak valami hasonló jellegű, és megállapítottak, hogy előfordulhat, hogy őnek is ennyi és ennyi az aránya, levágattam el, egy szerencsétlen leoperáltatta. Tehát az agy, amikor befogad egy információt, az sehol máshol nem tudja megvalósítani, mint a testben. Minden egyes gondolat, minden egyes érzelem, ami benned van, az egyetlen hely, ahol megnyilvánul, az a test. Akár jó, akár rossz. Ezért van, hogy az egyik ember meggyógyul, a másik belehal. Doktor úr, mennyi van még hátra? 3 hónap. És 3 hónapra, szinte időre, a dátumra szerint elhal, meghal az illető. De viszont van, aki ezt nem fogja föl, és nem fogja elfogadni ezt az információt, és küzd. Ha végig tudnánk vizsgálni mindenkit az országban, valószínűleg sokkal több rákos beteget találnánk, mint aki tud róla, hogy az. És él. A mitokondriumok működése összefügg táplálkozásunkkal, azzal, hogy milyen minőségű élelmiszereket eszünk, függ a bevitt kalória mennyiségtől, attól, hogy mennyi sportolunk, de ami a legfontosabb, a szervezetünkbe bekerülő vitaminok, ásványi anyagok és táplálék kiegészítők minőségétől. Emlékeztek az első mondat, ami volt? Dr. Chambers Las Vegasban azt mondta, ma már táplálék kiegészíték nélkül nem lesz senkinek egészséges szervezete. Azért, mert az a töménytelen mennyiségű mérgező anyag, ami benne van a kajánkban, amit eszünk. Tehát ez nem egy, tehát ez nem kitaláció, ez nem egy marketing, hogy hú, neked szólt kell innod. Mikor ettél utoljára 10 darab almát egy nap alatt? Aminek a tápértéke már 70%-kal kevesebb, mint 20 évvel ezelőtt volt. Még valami, a szól összetevői növelik a szervezet természetes glutaton termelését, és azok együttes ereje lehetővé tesz, hogy mindez áthatoljon a vérgáton. Erről a glutatonról is fogok mindjárt hamarosan beszélni. Fiatal sportolók meghalnak, akikre azt hiszük, hogy egészségesek. Egyszerűen a szervezetükön akkora hatalmas a szabadgyök károsodás, a szószoros értelmében például a szívnagyobbodás, és egyszerűen meghalnak. Tehát nem kap a szervezetük megfelelő regeneráló anyagot arra, hogy azt a töménytelen mennyiségű károsodást, amit a sport alatt csinál, az újra visszaálljon. Sportunk, hogy fiatalabbnak nézzünk ki, tanulmányok igazolják, hogy intenzív sportolásnál a testnek nagyobb antioxidáns bevitelre van szüksége. Tehát most nem marketingre akarok rámenni, tehát hogyha ez már bizonyított orvosilag, hogy egy sportolónak sokkal nagyobb szüksége van arra, akkor nem egy nagyszerű terület az, hogy minden sportolónak ezt kéne innia? Még valamit, az első kép, amit kivetítettem, hogy milyen szükséges tápanyagok és milyen szükséges vitaminokra van szükségünk. Kérletek, nézzetek utána a piacon, hány olyan anyag van, vagy táplálék kiegészítő van, amiben mindben benne van egy csomagban. Hát jelen pillanatban még nem találtam. Vagy így megveszed, vagy úgy megveszed, vagy innen egy kicsit, egy onnan kicsit, de így egy kis tasakban. Még nem találtam, amiben mind benne van. Tehát itt van ez a glutatájon, vagy glutaton, nem tudom, hogy mondják magyarul ki. Ez a glutatájon a szervezetnek a mester antioxidánsa. Tehát ha bevitt megfelelő tápérték után, tápanyagok után, a testünk belül az adrenál és a hasnyálmirigy és a mellékvesék környékén elkezdi gyártani ezeket a glutatájon. Ez a glutatájon a mester antioxidáns. Tehát a szervezetünk is gyárt antioxidánst. Viszont ha nem viszel be megfelelő mennyiségű és quality, tehát minőségű tápanyagot, akkor nem tud megfelelő mennyiségű glutaton gyártani. Stressz hatására ugye az agy föléli a glutatont, ami így mutatkozik meg, tehát kevés lesz a glutaton termelés az agyban, aminek a másodleges kihatása az, hogy megszűnik a dopamin működtetése. Tehát csökken az úgynevezett boldogság hormon, mint szint. Az első jele a depresszió. Memória zavarok. De nem baj, erre a pszichiáternek lesz gyógyszere. Értsétek meg, hogy ezek a gyógyszerek egyszerűen nem működnek. Lehet, hogy elkezdi majd működtetni vagy mozgattatni a dopamin hormonoknak a termelését, viszont még mindig nincs tápérték a sejtekben. Így érthető, amiről beszélek? Amikor az agy elkezd sérülni stressz hatására, nem kap megfelelő mennyiségű
tápanyagot. Az első tünetek azok mindig a depresszió, memóriazavarok, amiknek elkezdenek fokozódni. Demencia, autizmus, Alzheimer, Parkinson. És ez így fokozódhat. A szabadgyökök ellen vívott küzdelem lemeríti a glutaton, és minden más antioxidáns szintet a szervezetünkben. Mert akkor kezd összeállni, hogyha az agynak szüksége van antioxidánsra, a szervezetünknek szüksége van ezekre a tápanyagokra, tehát így van kapcsolatban az agy, az endokrin rendszerrel és a belső szerveinkkel. Ehhez még hozzátenném azt, hogy a meditálás, vagy az a nyugalmi meditálás. Ne úgy képzeljétek el, hogy amit a tibetiek tanítanak, hogy üríts ki az agyadat és nem gondol semmire. Mert a legtöbb ember erre gondol, így van? Jó, csukd be a szemed egy pillanatra és üríts ki a gondolatodat. Meddig maradsz üres? Egy fél pillanatra sem, így van? Még csak annyi sem csukd, hogy pislantasz és nem marad üres az agyad. De azt bárki meg tudja csinálni, hogy naponta legalább félről egy 5-10-15 percre berak egy kellemes, nyugodt, relaxáló zenét, és végig gondolja a saját egészségét, a saját, tehát tudatosan, harmonikusan ráhangolja önnön magát a gyógyulására. Azért, hogy az agy elkezdi leállítani majd ezt a túltermelt stresszhormonodat. Ez a fő endogén sejtek által termelt antioxidáns közvetlenül részt vesz a szabadgyökök és a reaktív oxigén vegyületek semlegesítésében, valamint karban tartja az oxigén antioxidánsokat, mint a C és az E vitamint. Glutaton nélkül a méreganyagok összegyűlnek a szervezetünkben és hatalmas sejtkárosodásokat okoznak. Ez a glutaton az az a fontos antioxidáns, amire a májnak szüksége van, hogy méregtelenítsen a máj megfelelően. Beszéljünk egy picit most akkor, ezt úgy nevezik, hogy programozott sejthalál, vagyis a más néven apoptózis. Több billió sejt elhal és újra termelődik nap mint nap a testünkben. Ugyanúgy, ahogy a bőr lepereg és új bőrréteg keletkezik, ez belül is létezik. Ez a programozott sejthalál egyébként mit csinál? A mitokondriumok gyulladástól, fertőzéstől, táplálékban, vitaminhiánytól megsérülnek, ez a folyamat negatív hatásával válik, és apoptózis indukáló jeleket küldenek az egészséges sejteknek. Ez így most nagyon komplikáltnak tűnt, de elmondom röviden, mi történik. Tételezzük fel, hogy itt van egy sejt, mondjuk egy rákos daganat sejt, és a környezetében itt vannak vagy károsult már, vagy gyengébb sejtek, vagy akár egészséges sejtek. A mitokondrium kiküld egy információt, hogy támadás van. Szétküldik ezt az információt erre a sejtprogramozott halálra, tehát az apoptózis effektre, ő először önmagát felrobbantja, megsemmisíti önmagát, ezt nevezik, hogy szószoros értelemben a sejted öngyilkos lesz. Ezt az információt szétküldte, az összes környezetében lévő sejt ugyanezt csinálja, az egészségesek is. És utána már egyre kevesebb egészséges sejt termelődik, és gyengül az immunrendszered. Tehát ahhoz, hogy egészséges sejtünk legyen, erős emlékeztek a sejtburokra, amiről beszéltem? Ahhoz, hogy jó erős sejtburok kialakuljon, ez megfelelő cukorra kell, cukor, hogy kapjon a szervezet. Nem kristálycukor, még egyszer, hanem a növényi anyagokból, olajokból, magokból, élelemből, élő, tehát ez a fontos, élő táplálékból kapjanak megfelelő cukort. Akkor gondoljunk bele, hogy egy pizzában mi az élő? Egy húslevesben mi az élő? A töltött káposztában, vagy a zsíros kenyérben mi az élő? Jó? Hát az élő anyagokon azt értünk, hogy mikor ettetek utoljára másfél kiló paradicsomot, csak úgy önmagában, érettet, amit teszettél le a kertedbe, és nincsen rajta semmilyen vegyi mérgező anyag. Amit itt elmeséltem, az agyban Alzheimer-kor, Parkinson, Huntington, Lou Gehrig's, és más degeneráció jön létre. Elnézést, néha úgy angolul akarom kimondani. Tehát ez semmi más nem, mint az egész szervezetünkben egy immunrendszerű degeneráció, amit a szabadgyökök okoznak. Ezt lehet visszaállítani. Belső gyulladások. A legtöbb esetben az emberek gyulladásokra úgy gondolkodnak, hogy ugye az izületi jellegű gyulladások. Viszont az agyban lévő gyulladás az Alzheimer, Lou Gehrig. Ki ismeri azt a mondatot, hogy szklerózis multiplex? Ezek mind gyulladások, belső gyulladások. Sőt, most már azt is megalapították, hogy az omega-3-ban gazdag étrend, a többszörösen telítetlen zsírsavak és az E-vitamin csökkenti a Lou Gehrig betegség kockázatát.
De ugyanígy az Alzheimer-t, ugyanígy a Parkinson-nál és minden más területen. Ezek a jótékony komponensek többszörösen telítetlen zsírsavak, ez úgy nevezik, hogy QFA, mint az omega-3, omega-6 megtalálhatók a halakban, magokban, leghatékonyabb formában ugye a magokban, és csontfiasokban, mint a diófélékben. A kutatók kifejtették, hogy többszörösen telítetlen eszenciális zsírsavak és az E-vitamin szinergikus hatással van a sejtekre. És most beléptünk megint egy másik szóba. Ebben a kis zacskóban, amit megiszunk a szóban, ebben olyan szinergikus hatások vannak, mert az egyik segíti a másiknak a hatékonyságát. Megelőzése a szervezetünknek az tényleg az, hogy antioxidánsok. Ezt a képet már láttátok, tehát minden egyes antioxidáns molekula le tud kötni egy szabad gyök molekulát. Az antioxidánsok eltávolítják a testünkből a szabad gyököket, ezáltal megakadályozzák a betegségek kialakulását. Szabad gyökök mindenképpen keletkeznek a szervezetben hormonális hatásokra, a nem megfelelő életmód hatására, káros szokások, nem elegendő pihenés, nem megfelelő minőségű táplálkozás. Ez van a gyerekeknél. Ti mit esztek reggelire? Hány felnőtt csinálja ezt, hogy fölkeltek reggel? Egy kávé, két kávé, utána eszünk valami cukrosat, fölnyomja ugye az energiaszintet, a cukorszintet magunkban. És utána esetleg délben, egy óra vagy kettő óra felé, talán eszünk valamit, ami vagy dobozolt, vagy gyors büfé. És hazamegyünk este vacsorára, és akkor jó, be, zabálunk. Elnézést, hogy így mondtam, de nagyon sok. Lehet, hogy ti már ebből kiléptetek, de a világ legnagyobb része így él. Ez van beleprogramozva már a kisgyerekekbe is. Egy icipicit a szólnak a tehát az előzményeiről. Dr. Arnold Lennard és a kutató stábja 20 éven keresztül kutattak, ő kimondottan a leukémia gyógyítására specializálódtak, és végül is nem a szóhoz van közünk, vagy a termékünk köz, hanem ezek a hatóanyagok, amit az Rain International összerakott, és benne van ebben az acskóban, ebben a szóban, ők ezekkel kutattak. És az ő stábjuk ilyen eredményeket találtak például, elkezdtek különböző olajakat hidegen sajtolni. Tehát megnézték azt például, ez a lenmagolaj, nagyon el van terjedve, hogy a lenmagolaj milyen egészséges, stb. Ezen a táblázaton megnézhetitek, hogy a lenmagolaj az egyik leggyengébb omega 3-as hatóanyag. De mindenhol árulják ma már, mindenhol el van terjedve. Jó, tény és valahogy jó. Ők megnézték egyébként a napraforgó olajat, a szója babnak az olaját, hidegen sajtolt tökmagolajat, ugye az is nagyon el van terjedve. Ezek mind egészségesek. Szezámmagolaj, gránátalma magnak az olaja, és így elkezdtek kisajtolgatni, és amit megállapítottak, hogy a fekete kömény olajnak volt a legnagyobb hatékonysága az emberi sejtre. Tehát a sejt regeneráló szempontjából. Utána elkezdtek vizsgálgatni például a fekete málnának, a magját, és a fekete kömény és a sardonai szőlőmagnak az olaját, és elkezdték kombinálgatni ezeket, és hihetetlen eredményeket értek el. Akármikor hozzárakták a fekete kömény olajat bármi máshoz, azoknak 20-40%-kal megnyomta a hatóanyagát. Tehát ezek a kutatásokat nem a szótól jönnek, nem a Rain International-től, ezek mind patentok. Igazam van. Beszéljünk egy picit, ezt elégen tavaly láttam itt először egy előadótól ezt a képet, és ugye elgondolkoztam rá, és hozzátett, én is megcsináltam, szépen fölbontottam. Nagyon el van terve a halolaj. Nagyon sok ember eszik halolajat. Röviden fogom csak levezetni egy icipicikét. Ahhoz, hogy a halolajból, tehát maga a halból kipréseljék ugye az omega-3-as olajat, mit csinálnak szerintetek? Kicsit megcsapkodják a lapáccsal, vagy megtapossák, hogy hidegen kisajtolják a halból az olajat, vagy valamilyen kemikai, vagy kémiai, vagy vegyi, vagy pedig valamilyen lepárlással, tehát melegítéssel, hevítéssel kivonják az olajat. Az az olaj, ami már hevítve van, az már oxidált olaj eleve. Arról nem beszélve, hogy utána vagy bele fogják tenni valamilyen kapszulába, ami nem mondom, hogy minden esetben, de valószínűleg, hogy valamilyen mellékterméke a kőolajnak, tehát valamilyen olyan jellegű, emészhető vagy felbontható jellegű. Ha összehasonlítjátok azt, hogy miben mi van, tehát halolaj, magolajat és a szól. Most már kijött egy ilyen kutatás is például, hogy mondjuk ezt azért nem veszem be jegyből, de azért elmondom, hogy a tengeri omega 3, tehát a halakból kivont omega 3-ban megállapították,
hogy férfiak, akik több mint 3 éven keresztül szedték, 71%-uknak prostatarákjuk volt. Mondjuk én erre megkérdőjelezném azt, hogy honnan jött az az olaj, tehát melyik területről jött a hal. De most akkor gondoljunk bele, Fukushima fölrobban 2,5 évvel ezelőtt, 2,5 éve a tengerbe áramlik bele a nukleáris toxikus méreg. Gondoljátok, hogy ennek nem lesz kihatása előbb-utóbb? És erre az állam mit csinál Amerikában? Nem az, hogy megoldást keres rá, nem. Felemeli a mérgező anyagoknak a toxikus hatását, hogy milyen, eddig mit tudom, ez volt, hogy 0,002% a toxikus mérge, amit a szervezetet bever, most felemelték 0,10-re. Most nem tudom az lányokat, hát nagyszerű, most hirtelen többet tud befogadni a szervezetünk, mint eddig. Ez a megoldás. Hidegen sajtolt olajok, magokról beszélünk. Megfelelő mértékben vannak kibalanszírozva. Az omega-3, omega-6-ra szüksége van a szervezetünkre, esszenciálisak. Az omega-9 az nem esszenciális, de ebbe belemegyek, hogy mikor, miért és hogy. Különböző omega-6-os olajok vannak ugye, például amire azt mondják, hogy gyulladást okoz egyébként a szervezetben. De az sem mindegy, hogy miről, honnan jön ez az omega-6-os olaj. Nem a hidegen sajtolt köménymag és a szőlőmagokról van szó, hanem állati olajokról általában. Tehát, ha a máj és a vese normálisan funkcionáljon, ahhoz megfelelő olajokra van szükségük. Ezek a beérkező omega-3, omega-6 lesz az, ami megtermelik és segítik például majd a glutaton termelést is, hogy a különböző cukorokkal létrehozzák azt, hogy a máj egy szépen egészséges állapotban van, tehát egy duzzadtan, egészségesen olajokkal feltöltődve létezik. Ennek a májnak egyébként feladata van arra is, hogy megfelelő koleszterint is gyártson. Például tojás. Hányan hallottatok arra, hogy a tojás tele van koleszterinnel, ugye? Hogy nem szabad enni. De azt már esetleg nem mondtátok el, vagy nem tudom, kérdezzetek meg egy orvostól, vagy egy táplálékkiegészítő szakembertől, hogy viszont a tojásban megvan az a koleszterin is, ami pont, hogy kibalanszírozza azt az egészségtelen koleszterint, amit bejuttatsz vele. Oké? Tehát nehogy bevegyétek ezt, hogy jó, a tojás az egészségtelen. Tehát a tojásban ugyanaz a koleszterin benne van, ami majd feldolgozza az egészségtelen koleszterint. Úgyhogy nagyon érdekes. Ahhoz, hogy a vesét is megfelelően működjen, szükséged van ezekre. Még valami. A májnak szükséges, hogy kiméregtelenítsen. Viszont ha össze van zsugorodva, akár alkoholtól, vagy betegségektől, cirrhóz is, ugye? Szószor is értem, hogy össze lenne fonnyadva, össze van a zsugorodban, nem tud működni. Ezek az olajak előbb-utóbb elkezdik majd szépen visszatáplálni és regenerálódni. Igaz, hogy nem vagyok orvos, de én úgy tudom, hogy a májnak van az egyik olyan lehetősége, hogy a legjobban tud regenerálódni a szervezetünkben, ha megfelelő tápértéket és táplálék jut be a szervezetünkbe. Ez igaz, vagy nem? Köszönöm szépen. Csak azért mondom, mert mondom én nekem ez a területem, a doktornak pedig a belső szervezet felelete. Beszéljünk egy icipicit az agyról. Emlékeztek, amit mondtam? Tehát ez az a kommunikáció, ami a limbikus rendszer és az agynak a frontális levenye között van. Amikor itt egy nyugalmi állapotot létre tudunk hozni, a kommunikáción keresztül ez az egész, akit úgy hívják, hogy hippocampal axis, és ezen belül a hypothalamus és a hippocampus elkezd vagy lelassít, vagy gyorsít a stressz hormonoknak a gyártását. Viszont ez a kommunikáció kétféleképpen meg tud szűnni. Vagy túltengert stressztől, vagy pedig fizikai sérüléstől. Tehát ha tételezzük fel, hogy ezen az agyon most lenne akár egy vasúd átmenne, vagy egy puskagolyó, tehát szószoros értelme fizikailag megszünteti ezt a kapcsolatot, és ilyenkor létrejön egy irracionális gondolkodás. Tehát nincs egy normális gondolkodás menet, az érzelmi és a logikus, az analitikus elme között. Emlékeztek azokra például, amikor mi azt mondjuk, hogy mi történhetett vele, hogy mi bedirzett egyik pillanatról a másikra? Tehát a férfi meg tudja, hogy megcsalt a felesége, hazamegy, elővesz a puskát, lelövi az egész családot, utána önmagát. Ő túléli, és utána döbben rá, hogy mit csinál. Tehát ezek az a túltengerzett, amit egyszerűen érzelmi sok, egy érzelmi kóma, ahol ez a kommunikáció megszűnt. Ezeket miért mondom el? Ez a termék, ez a szó, ez fölmegy az agyvérgáknak. 60% az agynak az olaj.
Az agyban millió-millió pici kis vérér van. Ezeknek a vérereknek ugye szükségük van, hogy áramoljanak, és oxigénellátás és vérellátás legyen az agyban. A szószoros értelme, mint egy kolbász, amikor megtömünk például a disznóvágásnál, kiakasztunk, mi történik az, hogy gyula, hogy csinálunk gyulai kolbászt? Mi szárad ki először? A zsír elkezd kiszáradni a kolbászból. Az agyban is ugyanez történik. Vagy túlzsírosodik az állati zsíroktól, amit eszünk, de azok viszont egészségtelenek. Tehát megszűnik az agynak a normális funkciós szerepe, picit-pici kis vérerek nem tudnak szállítani tovább. Aki hallotta a Dr. Susie Quack-nak az előadását, az elmondta, hogy a vaknő meggyógyult a szólnak hatására, nem azért, mert egy szól gyógyította meg, hanem feloldotta azokat a száraz részeket, és megindította újra a neuronoknak és a szinapszisoknak működését. Amikor egy neuron nincsen aktiválva, vagy nincsen használva, ezek elhalnak az agyterületen. Amikor a Parkinsonosnál például az agyban a substantia nigra, ez egy ilyen kis mirigy, elkezd elkorcsosolni, kiszáradni, nincs megfelelő olajtermelése, mert nincs megfelelő egészséges olajhelyen, egyetlen egy lehetősége van már arra, hogy megindul ez a Parkinsonos betegség. Tehát nekünk a szól biztosítja az omega 3-at, omega 6-ot, és még az omega 9-et is. Még itt valami könnyű, pici kis molekulák, amik a zsírokban vannak, ezekben az olajokban, ezek képesek áthaladni az agy vérgáton, és terápiásan is használják tanulás segítségére diákoknál, vagy olyanoknál, akik memóriazavaruk van, vagy más agyi rendellenességet kell, mint Alzheimer és hiperaktivitás, meg stb. Tehát ezt már kint alkalmazzák, hogy ilyen olajokat írnak föl nekik, mint gyógymód. Ez benne van a szóban. A szól áthatol az agyvérgáton, és itt még valamit mondanak. A pszichotropik, tehát azokat az orvosságokat, amik a pszichiátriában használnak és felének, ennek csak 10% az, ami be tud jutni az agyban, mert a többit kiszűri az agyvérgát. Tehát el tudjátok képzelni, hogy ha az a töménytelen mennyiségű méregből csak a 10%-a bejut, és mégis micsoda ártalmat tud okozni. Nekem most is van egy betegem, akit a pszichiáter 5 éve kezel, 27 féle különböző ilyen gyógyszeren keresztül, és most már olyan tehát elvonási tünetei vannak, hogy ennyit tud csinálni a hölgy. Az első dolog, amit csináltam, hogy nyomom belé a szót. Három után most már elég álljátok, most már elmegy menni biciklizni, most már mer menni sétálni az utcán, tehát kezd visszajön az életem. És eljutottunk, szerencsére ez egy olyan pszichiáter, aki belátta azt, hogy 5 éve nem segített neki, akkor elkezdik. Most már csak azt hiszem, egyféle gyógyszerem van rajta. Mert ugye azt nem lehet megcsinálni, csak elvágni nekik a gyógyszert, hanem szép fokozatosan hozzák a gyógyszeret a hölgyeket. Beszéljünk egy picit a szóról. Ezt én a Lacitól hallottam, a Vadám Lacitól először így magyarul, hogy funkcionális élelmiszer. De végül is tényleg ez az. Másképp nem lehet meghatározni. Fekete málnamakból, sardonnai szőlőmakból, fekete köményből, és benne van ez a diribóz, ami egy ilyen 5 karbonos cukor végül is. Amit ott fönt láttok, mind benne van a B1, B2, B3, B6, C, E, K ásványok, enzimek. Hidegen sajtolt. Hatalmas egy gyulladás csökkentő hatásuk van. Növeli a sejtek energia szintjét. És menjünk bele most részletesebben, hogy mi is van a szólban. Omega 3 eszenciális zsírsav, elengedhetetlenek az emberi test egészségére szempontjából. Csökkentik a testben lévő gyulladásokat, csökkentették a krónikus betegségek kockázatát, mint például a szívbetegség, a rák és az izületi gyulladások. Omega 3 eszenciális, tehát nélkülözhetetlen, ami azt jelenti, hogy külső táplálékkal kell bejuttatnunk a szervezetünkbe. Várandás anyukáknak, ez nagyon sokszor fölmerül, hogy ihatják-e, akik terhesek. Csecsemők, akik nem kapnak elég omega 3-at, nélkülözhetetlen zsírsavat az anyuktól, a terhesség alatt látási és idegrendszeri problémák kialakulásával születhetnek. Tehát ne aggódjatok attól, hogy nem lehet egy várandós anyának, sőt, muszáj lenne, hogy igya. Az omega 3 zsírsav hiányát tüneti, fáradtság, feledékenység, szárazbőr, szívproblémák, hangulatváltozások, vágya, depresszió és rossz vérkeringés. Figyeljetek meg, mit írtam oda a legaljára. Innentől kezdve nézzétek meg, hogy elkezdtem összerakni a magyar piacon lévő árakkal, hogy mi lenne egy havi adagnak az ára, ha omega 3-at vennél. Ez egyből 1500 forint, és nem a legdrágább, és nem a legolcsóbbat vettem ki, egy ilyen középárakat nézegettem.
Omega 6, eszenciális, ez is ugyanúgy. Ugyanúgy, mint az omega 3-at, ezt is be kell, hogy vigyük táplálékkal a szervezetünkbe. Ennek az egésznek az ötlet egyébként az anyukámtól jött tavaly, amikor egy ilyen röplapot mutatott, és elkezdte nézegetni a vitaminokat, és pillanatok alatt átláttam, hogy micsoda összegeket adnánk ki vitaminokra és táplálékkiegészítőkre, ha külön-külön vennénk meg őket havonta. Többször esetben telítetlen ezek a PUFA, amelyek segítik stimulálni a bőrt és a faj növekedését, fontosak a csontok egészségének a megőrzéséhez. Ahogy elnézem, elég sokan ülünk itt, akik már 40 és 50 fölött vagyunk. Tehát mi a legfontosabb? Sejt, egészség, csont, agy. Ide fölírtam azokat, hogy ma már kint például Amerikában ezeket az anyagokat mikre ajánlják kezelésként. Tehát nem minden orvos csak orvosságot ír ma már föl. Mellrák, emlő és fájdalom, mellfájdalom és elváltozásokra, cukorbeteg, neuropátia, arteritis, sclerosis multiplex, különböző allergiák, csontritkulás, hiperaktív, figyelemzavar, ekcémákra, vérnyomás, magas vérnyomás, klimaxos tünetek, premenstruációs szindrómák. Egy havi adag itt az 2750 forint. Omega 9, ami nem eszenciális. Viszont mikor válik eszenciálissá? Ha nem kapunk megfelelő omega 3 vagy 6, abból valamelyik hiányzik, vagy a kettőnek nincs megfelelően szinergikus hatása, ilyenkor válik eszenciális, tehát nélkülözhetetlenné a szervezetünkre. Ha megkapja az omega 3 és omega 6-ot, akkor a szervezetünk tud omega 9-et megfelelő mennyiségben gyártani. Viszont senki nem eszik omega 3 és omega 6-ot megfelelő mennyiségben. Egyébként ez az omega 9 lesz az, ami segíti a vérerekben kitisztítani majd ezeket a leragódott anyagokat. Ez az omega 9 az lesz, aki itt mondtam, csökkenti a low density koleszterin, tehát a nem kívánatos koleszterinnek a lerakódását. Akut gyulladás a test normális védekezési válasza egy sérülésre és általában rövid ideig tart. Egyéb jelentés egészségügyi előnyei az omega 9-nek csökkenti az arteriosklerózist, tehát az érereknek az elszűkülését. Inzulin rezisztenciáját változtatja az életenek, javítja az immunrendszer működését, védelmet nyújt bizonyos típusú rákbetegségek ellen, és szintén szerepet játszik a vércukor szint kontrollálásában. A-vitamin, tehát a palmetét, oda föl is írtam, hogy melyik vitamin zsírban vagy vízben oldódó. Fontos szerepe van a premenstruációs szindróma, a hüvelyi fertőzések, gombás fertőzések, a csomós mell, valamint a mellrák kialakulásának megakadályozásában. Hány és hány emberből hallottok a yeast infection, a candida? Tehát valószínűleg, hogy valamilyen szinten az A-vitamin hiányzik a szervezetükből, nem kapnak megfelelő A-vitamin. Javítja a látás problémákat, a szemrendellenességeket, beleértve a makuláris degenerációt, a glukómát, a zöldhályog és a szürkehályogat is segíti javítani. Jótékony hatása van a bőrrétegekre. Tehát innentől van az, hogy nagyon sok ember például kezdődik a szólt, ugye változnak az ekcémás és a bőrkiütés és tüneteik, de viszont szinte hetek vagy hónapok alatt megváltoznak, amit évekig küzdöttek vele. Akkor nézzünk meg belső gyomorrendszerinti fekélyet, krónbetegséget, ínybetegséget, cukorbetegség, különböző allergiás, mint a szénanápa, különböző húgyúti fertőzések, de még növelő spermaszámot is egyébként. Hallottatok esetleg, nem tudom, már egy-két embernél hallottam azt, hogy amikor elkezdték írni, inni a szólt a férfiak, utána hirtelen évekig nem történő, nem sikertelen terhesség, utána a társuk terhes lett. Tehát ezt azt hiszem pont nem van, még egy bólogatsz is. Tehát használják a bakterális fel, látom a fiatalember mosolygott, azt mondja, húszat iszok ezen túl. Hát csak az, hogy kicsit legyen egy kis vidámság is. Használják bakteriális fertőzésekre, idegrendszeri betegségekre, nyálkahártya fertőzések, szaglás problémák, valamint azt van. Például az apukám kb. 3-4 hónapja vissza, és ő nekem azt mondta, az volt az első, amit észrevett magán, azt mondja, hogy megerősödött, hogyha minden élénken érzi az illatokat és a szagokat. Ez volt az első, amit én észrevett saját magán. 1400 forint egy hadiadal. És ami itt van, ez a, amit még ugye ezt az Arnold Lennernek a kutatása és a leukoplakia, tehát a leukémiának a segítésében is. A
A-vitamin, a béta karotin végül is, ez a répában is benne van. Mikor ettetek utoljára másfél kiló répát? Ha minden nap ennétek, akkor előbb-utóbb a bőrön szép narancssárga lesz tőle, mintha lebarnultál volna, vagy bekented volna magad egy ilyen barnítókrémmel. Csak nézzük meg, hogy mire használják ma már egy általános egyszerű gyógyítás. Napérzékenység, szaruhártya, retina elváltozások, metabolikus szindrómák, leukoplégia, szájüregi nyálkahártyakor, szkleroderma, vastag, kemény bőr, csökkenti a koleszterint, segíti a prostata egészséges működését, nélkülözhetetlen a szemnek, véd a szürke hályok kilagolása ellen, segít és gyógyítani a fertőzéseket, erősíti az immunrendszerünket. Más antioxidánsokkal kombinálva, például E-vitaminnal vagy szelénnel hatékonyan véd a rákos daganatok ellen. A beta-karotin egy antioxidáns része a szervezetet a káros molekulákkal, az úgynevezett szabad gyököktől. Nem olvasok fel mindent belőle, mert ahogy mondom, azért is bele tudtok egy kicsit pukkantani, többet olvasni belőle. B-vitamin, a B1. 1880-ban volt ez az első vitamin, ami ugye beírta nevét a modern orvostudományba. Részlet a normális energiatermelő anyagcsere folyamatban. Hozzájárul az idegrendszer normális működéséhez. Most kezdetek megérteni majd igazából azt, hogy rengeteg emberrel foglalkozom, tehát klinikai terápiával, depressziókkal, skizofréniájukkal, különböző egyéb lelki és mentális betegségekkel, bajaikkal, és amikor ezt láttam azt, hogy ezekben minden az a vitamin benne van, minden anyag benne van, amire az agynak szüksége van, hát ezért tettem a nevemet a szó mellé. Nem a marketing miatt, nem pénz miatt, mert soha nem az érdekelt, amúgy is jól értem eddig is. A Feri volt nálam kint, látta, hogy az elég kényelmesen értem. Tehát nem a pénz motivál. Ha hiszel önmagadban, hogy van valami, ami jót teszel magadnak és másoknak, a pénz az mindig lehetőség lesz, az mindig ott lesz. Ez nem egy másik marketing cég. Végre egy olyan termék van, amire mindenkinek szüksége van. Ez nem csak egy másik, akármilyen, hú, most lelkesedjünk és hajóm lesz, meg repülőm. Itt embereknek tényleg a szervezetéről van szó. Hozzájárul a normál pszichológiai funkciók fenntartásához, a szív megfelelő működéséhez, elégtelen mennyiségű B1 vitamin súlyos idegrendszeri károsodásokat, sőt akár halált is okozhat. Hiánytünetei sok egyéb más mellett az idegesség, agresszivitás, alvási zavarok, sőt a szellemi képességek hanyatlása is. Egy havjelen 4350 forint. Most én nem akarok rossz indulatú lenni, de a világ bármelyik területére mehetek, ez jelen van. Nézzétek meg már a gyerekeket. Nézzétek, milyen agresszívek. És azt mondják neki, persze, mert játszik. Meg ezek a háborús játékok, meg állandó ölik egymást a komputeren. Biztos, hogy ez is van rájuk hatással. Mi nem csináltuk, mi csak fapuskával szaladgáltuk és lőttük egymást ugyanúgy, meg elpufoltuk egymást. Hát igazából most nem azon van a hangsúly, hanem azon, hogyha valami hiányzik a szervezetből, annak lesz egy másodlagos kihatása. Bármelyikünk, ha visszagondolna, bármelyikünket hiperaktív gyógyszerekre rakhattak volna a 60-as években. Főleg engem. B2-es, riboflavin. A bőr és a körmök szépsége elixírje. Fenntartja az általános vitalitást. Következzenek a B2-nek. Vonatkozó európai élelmiszerbiztonsági hivatal listáján található egészségügyi állítások, melyek mögött tényleg megalapodott vizsgálatok állnak. Tehát amit láthatok, hogy semmit nem a szótól és nem a réntől hoztam. Külön kutatásokkal próbáltam bemutatni nektek azt, hogy mi van ebben a termékben. Szükséges a táplálékból származó energia felszabadításához. Segíti fenntartani a szervezet normális vas szintjét. A feleségem vashiányos volt. Állandóan vas tablettákat kellett szedni. Amikor elkezdte, az egy szóról háromra ment naponta, hirtelen minden rendbe lett neki. Nagyon érdekes. Szükséges az egészséges fogcsont, bőr, haj és köröm felépítéséhez. Fenntartja az általános vitalitás részt az energiaképző folyamatokban. Segít a szervezet enzimatikus reakcióit. Hozzájárul a normális magzati fejlődéshez. Hozzájárul az egészséges szemszerkesztéshez. Hozzájárul a normál vörös vértestek szerkesztéséhez. Egy havi adag majdnem 2000 forint. Tehát megfigyelhetitek, hogy minden egyes hatóanyag, ami benne van, mire hat? Szív, agy, bőr, belső szervek. Vitamin B, 3 niacin, ez egyébként a szőlőmagban van, aminek a másik neve niacinamidin. Ez lesz az, aki, mikor iszol egy pohár vörösbort, és kipesdül tőle vörösre az arcot például. Ez egyébként legyőzte a koleszterin csökkentő gyógyszereket.
Tehát jobb a koleszterin csökkentő hatása, mint a koleszterin csökkentő gyógyszereknek. Mennyiségét az agy szabályozza. Főleg a szöveti ok... Tehát megint itt vagyunk, visszamentünk megint az agyhoz. Szöveti oxidoreduktív folyamatokban vesz részt. Vízben oldódik. Szervi kémiai reakciók, szénhidrát anyagcserében, fehérje anyagcsere és a zsíranyagcsere. Néha színhiánya van, a pellagrelmi betegség fejlődhet ki, amely bőrártalmakkal, a nyelvgyulladásával rendellenes bélrendszer és idegrendszerű működéssel jár. Tehát akkor megint ott voltunk ugye az agynál is. B5-ös, pantotén. Segítségével a szénhidrátok és zsírok felhasználható energiává válnak a testben. Ellenállóbbá teszi a stressz tűrő képességét. Tehát megint ott vagyunk, hogy stressz. Az agy. Javasolt például problémákra. Ezeket meg lehet nézni, utána lehet nézni, mind orvosi alátámasztások vannak. Bőr problémák, alkoholizmus. Na most az alkoholizmus, ma itt már a Korszakoff-szindrómáról beszélek, nem amikor csak valaki állandóan érzik. Allergiák, lisztérzékenység. Más néven mi az lisztérzékenység? Kinek van lisztérzékenysége például? Ez a gluten érzékenység végül is, azt hiszem, hogy ez a celiac, úgy hívják angolul, nem, vagy celiac disease. Aszma, hólyaklúd, szívrendellenességek, különböző karkalis alagút szindróma, tehát azt hiszem ez a carpal tunnel szindróma, ami a kézfejnél van, ugye. Tüdő és légzési problémák, kolitis, tehát a vastag bélgyulladásnál, szemgyulladás, kötőhártyagyulladás, görcsök, veserendellenességek. És ott folytathatják, hogy szinte minden egyes vitaminnál ott van az agy és a belső szervek. Tehát egymásra hatnak. Depresszió, diabetikus problémák, immunrendszerű betegség, fejfájás, hiperaktivitás. Akkor tényleg nem kéne először megpróbálni ezt, hogy telenyomni egy hiperaktív gyereket mondjuk jó finom szollal, naponta egy olyan 2-3 hónapig, vagy tegyük rá egy kis kokainos ritalinra. Nem tudom, melyiket választják az emberek, de a szülők ugyanezt nem tudják sajnos. Autizmus. Arra egy csodás képet fogok ma mutatni nektek. B6-os vitamin. Az immunrendszer ható a hajtóanyaga, számos anyagcsere folyamat, kiinduló anyaga, nélkülözhetetlen többek között a fehérje, szénhidrát és zsíranyagcserében bizonyos ingerületvívő anyagok képzésében és a vérképhez. Fontos szerepet játszik a homocysteine anyagcseréjében. Szükséges az immunrendszer kifogástalan működéséhez, aminósavak és fehérjék anyagcseréjéhez, esszenciális zsírsavak anyagcseréjéhez, a szívinfarktus megelőzéséhez. Tehát ahogy nézzétek itt, amikor valamelyik hiányzik a szervezetből, valamilyen anyagcsere elkezd megbomlani. Az idegrendszer normális kielégítő működéséhez, megint ott vagyunk az agynál, bőrfelületnél megint. B-vitamin hiányában bőr és nyálkahártya tünetek, vérszegénység, ideggyulladás, valamint általános gyengeség, levegség, fáradtság. Tehát multiple sclerosis, meg hasonló ilyen jellegű betegségek. C-vitamin, ezt már mindenki ismeri, hát erről nem is kell beszélni. És még a mai napig is vannak öregebb orvos generációk, akik azt mondják, hogy a vitaminok az csak egy drága vizelet. Ezt még kint Kanadában mai napig is mondják, nem kell valahol foglalkozni, mert csak drága. Tehát majd szószor sem, hogy drágán, kérsz egy csomó pénzt azért, hogy pisíjél. Viszont ha nem eszel C-vitamint, meghalhatsz skorbuszban. Tehát akkor mindegy. Antioxidáns hatásánál fogva a védelmet, úgy a szervezet fenyegető rákkeltő anyagok káros hatásával, sőt, ez a C-vitamin például segíti a szolnak a feldolgozását és megerősíti a hatóanyagjait a szolnak, amit eszünk, vagy iszunk. Oxidoreduktív folyamatok, kollagénfehérjék szintézise, hormonok szintézise, immunrendszer működése, vas és a rész felszívódása. Különböző adagokban lehet kapni, különböző árakban, de láthatjátok egy gyengébb minőségű C-vitamint, amit akár a krumpli keményítőből is meg lehet csinálni, aminek sok tápértéke nincsen, vagy pedig igazából jobb minőségűk, amik már egyébként ilyen 9000 forint havonta. E-vitamin. Ez egy nagyon fontos vitamin az agynak például. Egy antioxidáns hatású, zsírban oldódó vitamin, ami védi a szervezetet a szabadgyökök károsító hatásától. Főképp egyes sejtek sejthártyát védi, szerep az öregedési folyamatok gátlásában. Ezt védő hatását úgy ér el, ez az E-vitamin, hogy erős oxidáló hatása révén a szabadgyökök hamarabb lépnek vele reakcióba, mint a szervezetünk sejtjeivel. Tehát leküti még mielőtt elkezdene károsítani majd a szabadgyök. Szabadgyökök minden sejtben keletkeznek, azok anyagcsere során, ez tehát egy természetes folyamat.
mire javasolják, antioxidatív, védi a sejteket, fokozza a vérellátást, lassítja az öregedési folyamatokat, segít a károsodott sejtek helyreállításában, segíti az egészséges nemi működést, csökkenti a trombózis hajlamot, védi a tüdőt a légszennyeződés káros hatásaitól. És láthatjátok megint egy havi adat. Itt csak néhány soroltam föl, mert egyébként sokkal több mindenről lehetne szó. K-vitamin. Mikor lett utoljára K-vitamin? Amikor megütöd a szót. Gondoskodik az egészséges csontokról, hány és hány idősöd generáció van, aki csontritkulással küzdik. És tudjátok, hányan már volt az, hogy na, vettek egy doboz szót, utána azt mondják, hát nem csinál semmit. 70 éves degenerációt nem fog egy doboz szót helyreállítani. De a gyógyszeresen fogja helyreállítani a csontritkulását. Gondoskodik az egészséges csontról, véralvadáshoz szükséges. Most hirtelen eszembe jutott, amikor nem voltunk Las Vegasban, a Dr. Chambers-től megkérdeztem, és itt is lesz nálatok ilyen, akit fognak kérdezni, mert például, hogy a... Nem tudom magyarul a nevét neki, de az a betegség például, amikor azt javasolnák, hogy az illető nem ehet különböző magokat, mert a bélbolyhokba berakódhatnak a... Divertikulózus. Hogy mondod ezt? Divertikulózus. Ó, ugyanúgy mondják, igen, igen. Tehát divertikulózus, mondják magyarul, angolul is ugyanezt egy kicsit másképp mondjuk ki. Ez sem egészen teljesen így van ma már, mert ez a Dr. Chambers elmagyarázta, hogy a szóban ledarált magok olyan icipicikék, hogy ez nem fog létrejönni. És azt is elmondta, hogy ez az divertikulózis, hogy nem ehetnek magokat, ez még a 70-es éveknek a megalapozása volt, ami ma már nem fekszik valójában és nincs igazában. Ezt csak akkor úgy kitalálták és javasolták, hogy ne egyék, de ez egyébként nem úgy van. Tehát nyugodtan ehetik a szót azok, akiknek ilyen bélbolyhos tágulás van, ahova be tudnak ragadni a magok esetleg. Volt egy másik kérdés ott egy hölgy, amikor pont megkérdeztem ott a Dr. Chambers-től, például azoknak, akik ugye vérhigító gyógyszereket szednek, például, hogy ehetnek vagy ihatják a szót. Volt-e már valaki, akinek ilyen kérdése volt valakitől? Jó, ezt elmondom, hogy mi volt a válasza, tehát a Dr. Chambers-nek, aki ugye a Rénnek a belső orvos szaktanácsadója. Azt mondta, hogy a probléma nem abban van, hogy valaki szót iszik, ami esetleg komplikáció vagy konfliktusban lesz majd a gyógyszerével, a vérhigító gyógyszerével, és hirtelen ugye változik a vérképe, hanem a probléma azzal van, hogy általában az emberek nem diszciplinálták, hogy nem... Fegyelmezettek. Hogy mondod? Fegyelmezettek. Nem fegyelmezettek, igen, köszönöm szépen. Ászia! Nem fegyelmezettek annyira, hogy minden nap meg fogja inni a szóját. Tehát hadd mondjak valamit. Eszi a gyógyszerét, iszik egy szót. Két nap múlva eszébe jut megint, hogy iszik egy szót, utána bekapja a gyógyszerét, és az orvosához, mikor visszamegy, mert ezek hetente vagy két hetente minimum kell menni egy ilyen NRI-os vizsgálatra, és az orvos azt fogja látni, hogy ilyen lett hirtelen a vérképe. És akkor majd megmondják, hogy hát ezt iszom. Na, akkor hagyja abba, mert amíg ehhez nem nyúlt hozzá a szóhoz, addig jó volt a vérképe. Viszont azt mondta a Dr. Chambers, az, aki ezt elkezdi inni, és tényleg betartja, és követi, akkor az orvossal ezután a kis váltakozás után látni fogja, hogy más lett az eredmény. Az orvosnak egyetlen egy módja, vagy egyetlen egy lehetőség van, csökkenteni fogja az orvosságát. Tehát ebben van a probléma, az emberek össze-vissza csinálnak mindent, és nem következetesen. Tehát, hogyha elkezd inni a szót, az a vérképén fog változtatni, és amikor ez létrejött, az orvosa csökkenteni fogja a gyógyszert. Beszéljünk egy picit a fekete köményről. Nagyon-nagyon nehéz fekete kömény olajat találni egyébként a piacon Magyarországon, amik is ilyen pici kis üvegben már láttam, találtam. 2450 forint egy másfél zacskónyi szólnak az ér. Tehát annyi, mintha egy másfél zacskó szól lenne. Tehát annyi üveg. Egy akkora üveg annyiba kerül. Ez a Nigella Sativában van egy úgynevezett olaj, amit úgy hívnak, hogy thymoquinin. Ez most már be van bizonyítva Thomas Jefferson Egyetemnek a kutatásaival, hogy ez a thymoquinin képes blokkolni a hasnyálmirigy rákot. A hasnyálmirigy rák az egy olyan betegség, amiből nem gyógyulnak meg az emberek. Aki megkapja bele, halált ebbe 3-4 hónapon belül. A fekete tüménygyógyító tulajdonságait már évezredek óta, hagyj ne menjek keresztül a történelmen, biztos már hallottatok erről, akit érdekel egy kicsit, ott bele tudtok kukkantani. Ennek a hatékony anyaga kontrollálja a vércukor és a koleszterin szintet, emellett nagyon hasznos sok más betegségre és minden idők legnagyobb hatású gyógynövényének tartják. És itt van fölírva az, hogy mire hatékony. Ezek a hatékonyságok ma már egyébként patentokban vannak, tehát orvosilag levétett igazolt patentokkal. Megvannak a számlai,
ezt be is mutatták Las Vegasban az előadáson. De nézzük meg egy picit röviden, fájdalomcsillapító, antibakteriális, gyulladáscsökkentő, fekélyellenes, antikolinerik, gombaölő hatása van, csökkenti a magas vérnyomás, antioxidáns, görcsoldó, vírusölő, görtágító, a glukózszintet fogja segíteni, antidiabetikus, májvédő, vérnyomás csökkentő, inzulinszenzitiváló, interferonindító, leukotrin antigonista, vesevédő, tumorneo, nekrózis faktor, alfagátló. Olyan szakszavakat találtam, amit nem is, ezeket nem én fordítottam ki, nem is tudom magyarul, hogy mit jelentenek némelyik, őszintén megmondom, hanem amikor tovább küldtem arra, hogy nézzék rá a fordítást, amiket találtam, ezeket kijavította nekem egy hölgy. Nigella sativa. Ez, amiket itt feltüntettem, megtaláltam, ezek viszont már tényleg le vannak védetve. Tehát orvosi igazolással, szakanyagokban, szaklapokban ki van véve, ki van hozva, hogy patenttal le van védetve. Megint ott van megint, nézzünk bele, epilepszia, magas vérnyomás, aszma, vastag bélrák. És még azt is segíti, hogy például aki opiát függőség, tehát azok, akik valamilyen drogfüggőségben van, még azokat is segíti, hogy kitisztítsa belőlük. Nagyon sok fájdalomcsillapítókban opiák van. Fekete málna. Csak egy-két rövid dolog. 45%-kal csökkenti a vastag bélrák kockázatát. University of Illinois. Málna magolaj sehol nem lehet megvásárolni Magyarországon. Sehol nem találtam. Végignéztem, kutattam, lehet, hogy fogtok találni. Egy-két weblapon láttam, föl volt tüntetve, amikor rákérdeztem, nincsen. Jó? Fekete málnaolaj hatóanyagai megnöveli a természetesen ölő T-sejtek, az NKT sejtek, azaz a natural killer sejteknek a számát. Tehát erősíti az immunrendszer ahhoz, hogy a szervezetet védekező képesebb legyen különböző támadások ellen, főleg a szabadgyökökhoz tartalmak ellen. Segíti a cukorbetegségnél, jól ismert gyógynövény a cukorbetegségre stabilizálja és helyreállítja az inzulin és glukóz szintet. Nekem van egy férfi, úgy hívják, hogy Mike Gilbert. Bárki rá mehet az én weblapomra, a Facebookomra, ha akartok, keressétek Mike and Donna Gilbert. A Mike két és fél évet, amikor először bevittük a Soul-t, de közben volt majdnem egy éves felülés, amikor nem is volt Soul kanálában. Tehát körülbelül két éve vissza a Soul-t, kettes típusú diabetikus volt, és az orvosom már teljesen leszett őt a gyógyszerekről. És napi két zacskóval iszik csak. Sardon és szőlőmag. Minden nő szeretne fiatalabban nézni ki, mindenki szeretne fiatalodni. Végre van egy anyag, ami belülről fiatalít minket a sejtszinten. Nem csak kint a bőrről. Viszont rákenheted a bőrödre is. Be fogja szívni a bőr, és segíti a külső bőrfelületet is. Ez a resveratrol a kutatásokkal igazolt, hogy a leghatékonyabb öregedés gátló antioxidáns, amit valaha is felfedeztek a Földön. És az orvosok egyébként, akik kutatták, ezt mit gondolod, hol találták meg? A sardonnai vörösbor. Hát ezért innen indult most már az meg, hogy egy normális pohár vörösbor, tehát egy jó minőségi vörösbor egészséges hatással van a szervezetre. Tehát én most nem itt az olcsó ilyen bőre borokról beszélünk. És nem 3 literről esténként. Oxidatív károsodástól véd, öregedésgátló, fontos szerepe van a zsírégetésben, inzulinérzékenység optimalizáló, ösztrogén blokkoló, erőteljes hatékonyú antioxidáns, javítja a kötőszöveket és elősegíti a sebgyógyulást, megint a szem segíti, javítja a szürkehájgot, segíti a ingerületbe vívó anyagok munkáját, védi a máját, meggátolja az érszűkületeket, segít a megfelelő vérkeringést, enyhíti a szétrekedést, gátolja a vért. Ne válaszoljatok erre. Az első, amit észrevesz, amikor valaki elkezd inni, hogy 2-3 napon belül megindul egy normális bélműködés. És hirtelen 2-3-szor megy WC-re egy napon, ahelyett, hogy hetente egyszer. Gátolja a vírusok terjedését, megakadályozza a sejtkárosodás, segíti csökkenti a rossz koleszterin, csökkenti, illetve stabilizálja a vérnyomást. Tehát akár melyiket megnéztük, bármelyik hatóanyagát, egy havi adag az 9000 forint, hogyha veszel külön. Tehát remélem, most már kezdetek össze rakosgatni az árakat. Piribóz, ez az a cukor, amire szükségünk van. A szervezet ezt gyártja egyébként. Ez kontrollálja a szívizmoknak a normális egészséget, ritmikus működését, és az agynak is szüksége van erre a piribózra. Teljesítmény fokozására, de versenyeket követő regenerálási időszakban. Tehát a sportolóknál arra, hogy
regenerálódjanak, amiután végül is roncsolták a szervezetüket. Azonnali energiát biztosít, segít a zsír elégítésében, növeli a fizikai állóképességet, segít a szívizmok optimális energiállátását. És hogy megfigyelitek, ebből is egy havi adag, majdnem 13 ezer forint. Tehát elkezdtem összerakni az árakat. Jó? Vitaminok, omega 369, fekete málna, fekete kömény, sardonnay szőlő, diriboz, ez összesen 115 ezer forint egy hónapban. Jó? És ebben még nem tettünk bele egyetlen ásványt és enzimet sem, ami ugyanúgy még benne van a szóban. Tehát amikor valaki azt mondja, hogy ez neked drága, akkor az vagy nem eszik semmilyen vitamint. Tehát tényleg gondoljunk bele, akkor 20 vagy 23 ezer forint itt, magyar, nem tudom pontosan mennyi, de én 20 valahány ezer forint. Ennyit elkölt valaki ma már kólára is szerintem havonta, vagy valami hülyeségre, amire nincs is szüksége. Amiben biztos, hogy valami mérgező anyag vagy tartósítószer van, és ott áll neki a spejzában éveken keresztül, amit hozzá se nyúl esetleg. Ha valaki akar valamit, azt meg fogja teremteni. Tehát soha el ne fogadjátok azt a vászon, mert drága. Ha most én azt mondanám nektek itt, van egy Lamborghinim, egy órád van arra, egy órá, ez 7 millió forintos autó, 7 millió dolláros autóról beszélek. Oké? Okay? 7 millió dolláros autóról beszélek. És azt mondanám neked, hogy van rá egy órád, hogy összeszedjél nekem 3 millió dollárt, itt ide tedd le elém készpénzben. Hányan szereznétek ezt meg? Hányan mennétek ki ebből a teremből megszerezni? Feri, ismerlek. Itt lenne az 1 millió dollár? Tehát azért mondom, hogy ha a megfelelő motivációt kap valaki, az meg fogja teremteni azt, amire szüksége van, és amit el akar élni az életében. Táplálkozási szakértőink több évtizede megjelent empirikus tapasztalati tényeken alapú kutatásokból, tanulmányokból megtették. Tehát, amint mondtam, a felmutatott információkból, főleg a Dr. Adlernek a munkássága alapján jött létre az, hogy ezt a terméket elkezdték gyártani. Tehát ez nem egy olyan cég, hogy na, adjunk el valamit, egy kis sósvizet áruljunk, vagy valami hülyeséget, és akkor majd ezt most elterjesszük a világon. 20 éves megalapozott orvosi kutatás van, nem a termékünk mögött, hanem a hatékony, tehát a hatóanyagok, amik benne vannak a szóban az mögött. 281-szer hatékonyabban csökkenne egy gyulladás, mint az aszpirin. Mellékhatások nélkül, csak hogy megjegyezem, az aszpirint is kőolajból gyártják. Akkor melyiket vegyük be inkább? 281 aszpirint vagy szól? Csökkenti az LDL koleszterol hatását, vérnyomását, 60 nap után a fekete mál és a fekete kömény kivonata kombinációja. Ott vannak a nevük az orvosoknak, akik ezeket megállapították. Semmi köz ezeknek az embereknek a szóhoz, meg a cégünkhöz. Ezek a ható anyagokat a fekete kömény, a fekete málnál kutattak. Tehát ezek a biobotanikus magok 20 és 40-szeresen hatékonyabb tápanyagokat tartalmaznak, mint maguk a gyümölcsök. És most szeretnék belemenni, egy pár perc múlva is fejezem, most már felé tudom, egy kicsit túléptem az időn, de muszáj volt, hogy ne haragudjam. Eljutottunk oda, hogy nincs tovább hová menni. Nem tudom, hogy értitek ebben, mit akarok mondani. Az emberek okol, hogy megyek, az anya és a csecsemő között lévő köldökzsinórban olyan sejtek, őssejtek vannak, ugye, amit fel tudnak használni ma már gyógyításra. A magok a növények őssejtjei. Volt a 70-es években, amikor volt a vitamin úgynevezett revolúció, mindent elkezdtek ilyen tabletta formában árulni, mindenféle vitamint. Utána voltak a különböző gyógynövény, párlatok, kivonatok, levelek, füvek. Utána voltak ugye a különböző juice-ok, különböző kis eszenciák, olajak például, különböző szagos olajak, és ez mind végig tellett a virágon. Minden cég, aki így elindított egy ilyen új trendet, ezt már hallottátok a Byrontól, hihetetlen mennyiségű sikert, és végig aratta az egész világot. Ennél már nincs hová menni. A rén megtalálta az őssejtjét a vitaminnak. Tehát ott vagyunk, ahonnan minden ered. A magoknak 20-30-40%-osan jobb a hatóanyagok, mint maga az almának. A szőlőmagnak. Mit csinálsz, amikor szőlőt eszel? Megeszed a szőlőt, magot meg kiköpjük. Tehát megtaláltuk azt, hogy honnan származik a vitamin. Tehát garantálva van a cégnek egy olyan termék,
amely a következő 50 évre megadta azt, hogy befektettek ebbe a cégbe emberek. A privát szektor befektetett olyanok, akik a világ leggazdagabb emberei, mert látják, hogy egy új revolúció indult meg ebben a táplálékkiegészítőkben. És ezt a Rain fogja megcsinálni. Úgyhogy higgyétek el, hogy akár ebben benne vagy, akár nem, ez a cég hihetetlen nagy sikerrel fog működni az elkövetkezendő 10 évben. 30-ok miért ígyunk szólt. Ezeken végül is keresztül mentünk, úgyhogy inkább ugranék, mert ott lesz, hogy is fölveszi a Feri is ezt a videóra, lehet majd elolvasni, megnézni egyébként rajta. Ezt csak egy ilyen ismétlésként tettem föl. Még valami. Kanadában például ugye javasolt, hogy milyen mennyiségű zöldséget, gyümölcsöt, tehát tápértéket, tápanyagokat kell bejuttatnunk. Tehát 8-10 adag gyümölcs, 8-10 adag zöldség, 2-3 adag olajos magvak. Mikor ettetek avokádót? Magyarországon. Igen, az a szappanízű valami, az a zöld, amit a szádban... Mikor etted meg az avokádónak a magját? Mikor ettél diót? Egy maréka vagy? Vagy mandulát? Jó, és minden nap eszel diót? Igen. Nálunk egy ekkora zacskó dió az 20 dollár. A családnál nálunk, van, ugye hárman vagyunk most, elfogy talán 2 hét alatt. Nem olcsó dolog a dió. Megkérdeztem az a hölgyet, aki segített ezt összeállítani, hogy mondom, hogy ha bio gyümölcsöket vennénk naponta, 8-10 darabot különböző kombinációkkal, ugye nem csak almáról van, hanem tényleg bio gyümölcsök, bio zöldségek és különböző bio magok. Ezt az árakat ajánlott a hölgy, azt mondja, ez egy ilyen általános árarányosságban elfogadható. Tehát az azt jelenti, hogy egy teljes árnapi költségével elköltenénk naponta 4000 forintot, és körülbelül reggel 8-tól este 10-ig ennénk. Mert ugye egyfolytában csak ennénk azért szerintem minden mennyiségű. De arra nem beszél, hogy nem bírnak megenni ezt a néhány kiló gyümölcsöt, zöldséget. Most egy doboz, vagy egy zacskó szól, az körülbelül 800 forint. Ha jól számoltuk, nem tudom. Ezt nem tudom, megmutassam még esetleg, pedig van rá időszabad? Persze, van jó pár ember. Rosszunk egy pohár, hoztam egy pohár vizet, aki még ezt nem látta. De se? Kislányok még nem mutattak. Majd az még később jön. Azt hagyom utolsónak. Ez innen van a csapvíz, és ez pedig csak klórtesztelő, most belecsöpegtettem. Lehet, hogy egy kicsit lassabban fog aktiválódni, de azért ide kirakom, majd fogjátok látni szépen magától, szerintem ez elkezd majd változni. Remélhetőleg. Közben majd menni fogok. Elmagyarázom, hogy mi történik. Amikor a klóros vízbe egy ilyen klórtesztelő folyadékot beletezünk, a víz elváltozik, megszíneződik. Beleteszünk majd egy kávéskanálnyi szót, és szépen kivonja a klort egyébként a vízből. Ezt így csinálták Magyarországon egy pár évvel ezelőtt, vércseppanalízissel, olyan illetőktől, ez egy filmjelenet, amit fönt láttok, olyan illetőnek a vérképe, aki még soha nem itt szólt, nem ivott szólt, és láthatjátok, hogy mennyire nem működik és nem áramlanak a vörös vérsejtek, tehát ennek a állítólag az a lényege, hogy eléggé savas vérképe van a hölgynek. Vérplazmát lehet látni ott hátul, ahogy mozog. Tehát ez egy mozgó vérkép. Nem valami nagyon egészségesen áramló vérről van szó. A hölgy hívott egy zacskó szót, 2 óra múlva vettek tőle újra vért, és itt lehet a vörös vérsejteket, ahogy szépen úgy borékolva, vattogva áramlik. Tehát egy zacskó szóltam. Nem tudom, ezt a vécéből hoztam, lehet, hogy azért nem melegvizet hoztam, vagy nem tudom, nem akarja megváltoztatni. Tessék? Lehet látni. Hát kicsit lehet látni, de... Igen. De nem annyira erősen, amit lehet, hogy még majd teszek vele. Hagyj ugorjak tovább, tehát ez a különbség, ez az, amit egy zacskó szóval csinált, azonnal a vérképpel is lehetett igazolni. Las Vegasban bemutatták azt is, hogy most már ez a Brunswick laboratórium, aki eredetileg csinálta ezeket a kísérleteket, most már ők felajánlották, hogy például a Rain-nek a termékét ingyen akarják tesztelgetni, mert olyan eredményeket láttak, amit még soha semmilyen más táplálékkiegészítőnél. Például csak, hogy mit jelent az, hogy orak? Ez az oxidáz,
antioxidáns kapacitása magyarul. Tehát végül is, hogy hány szabad gyököt, hogy mennyi mértékben tud szabad gyököt lekötni. Ez egy goji juice, ez a Pharmanex terméke, Noni, Sengo, Ney, Forla, nem is tudom, hogy mik ezek, Kayani, Monavi, Zri. Tehát sok jó, tehát ez a világon a legjobb termékeket letesztelték. Jó? A Rain Soul-nak volt a legnagyobb értéke, egy fél zacskó Soul-nak az értéke ott van fönt, 2675. Tehát ez 30 mm-t leteszteltek minden egyes termékből. Ugyanezt miért szeretem kimutatni azért? Ezt, amit itt láttok, ezt úgy hívják, hogy Welsh Grape Juice. Tehát a Welsh az a cég, és ez egy szőlő juice. Még a benzinkúton is meg tudod venni, mert minden közért árulja 3,99 egy liter. És jobb az orag értéke, mint némelyik ilyen 80 meg 90 dolláros táplálék kiegészítőnek. Tehát megdöbbentő eredmény volt látni ezt. Én is keresztül mentem különböző vizsgálatokon, itt volt az eredmény hirtelen. Az első eredményt mutatnám most itt, hogy az általános test egészségem 51%-kal működött, 47 évesen, biológia funkciómnak 44 éves korom működtek. Utána itt egy zacskó szólt, fizettem még 4 ilyen tesztért, tehát összesen 4 tesztért fizettem, a harmadikat fogom megmutatni, tehát a harmadik után 77%-ra ugrott, tehát egy olyan másfél órán belül ilyen változás hozott a szervezetemben, és levitte a biológiai funkció működését, mint hogyha 38 éves lennék. Tehát igazol, tehát ahhoz, hogy én valamit elkezdjük árulni, vagy elmerjem mondani azt, hogy ajánljam, nagyon sok, $650 fizettem ezért a kísérleti, vagy is a vizsgálatért. Ezt a vadászat a felesége is megcsinálta ugyanúgy ott, 40%-os egészségi állapot, egy zacskó szól után ekkora változást hozott létre. Néhány rövid kép eczémákról fotózva, bőr érzékenységen, igazolva, hogy mennyire van, mekkorát változott az illetőnek. Cukorbeteg hölgy, aki már évek óta abban küzdik, hogy nézzétek meg, milyen szépen elkezdi a bőrfelületét kitisztítani. Négy hónap alatt ekkora változást hozott létre. Aki fogyni akar esetleg, erre is van egy kis tapasztalat már. Egy hölgy, aki Chicagóban él, fél éves szól használat után végre felállt és kikelt a tolókocsijából. Ahelyett, hogy végigolvasnám, inkább csak nézzétek, lehet, hogy van is, aki már látta ezeket. Aki szeretne erről több információt, biztos, hogy a csoportvezetőknek is megvannak ezek az adatok. És ez az, amit anyukám szerette volna, mert tavaly, illetve tavasszal, amikor itt voltam, akkor még csak ezt tudtam bemutatni. Most már hozzájött egy kis még termét tapasztalat. A Facebookon egy hölgy állandóan látta, hogy én felrakosgattam a szóról az információkat, és Nevadából rákérdezett. És akkor azt mondta nekem, hogy hát ő nagyon szeretné ezt megvenni, de neki erre pénze nincsen. És akkor azt mondta nekem, hogy jó, mondom, figyelj, én segítek neked, kifizetem, ha két hónapon belül két részben visszafizeted majd. Vissza is fizette a hölgy, amit én nem tudtam akkor, hogy volt neki, van neki egy autista lánya. Annak a kislánynak, hát nagylány már végül is, de megvan a minden hónapban a periódusa. Tehát itt van az első termék tapasztalata az első hónapban. Amikor elkezdtük a szót fogyasztani, az autista lányom szemei kitisztultak és világossá váltak. Majd egyre jobban reagált a környezetbeli eseményekre, aminek nagyon megörültünk. Ezután elkezdett másként viselkedni, mint az elmúlt időkben. Elmaradtak az olyan állandó, visszatérő, szinte kényszeresen ismétlődő cselekedetei, mint például az, hogy folyamatosan újra és újra fésülgette a haját az ujjaival, miközben furcsa hangokat adott ki. Ezek intenzitásra egyre jobban erősödtek, hangosodtak egészen addig a pontig, hogy már kiabált és nem lehetett egymást hallanunk. Ez a viselkedése szinte teljesen megszűnt már az első hónapban. A havi menstruációs ideje alatt csak üvöltött, visított, nem aludt, nem evett, és teljes mindegy volt, hogy mennyi orvosságot adtunk neki. Ezek a gyógyszerek soha nem segítettek semmiben ilyenkor. Szóval, amikor a szót írta, az említettekből egyiket sem csinálta, egyetlen kiabálás nem volt. A periódusa megjött és elmúlt. Megdöbbentünk. Azt is szeretném elmesélni, hogy viselkedésében is változások történtek. Küldés közben dobálta a szivacsát a vízben, majd a lába ujjaival felvette, ezt háromszor is megismételte. Nagyon szeretem ezt a változást. Tehát egyre több tudatos cselekedeteket ismételt ez a kislány. Tehát itt egy olyan emberről van szó, akit még pelenkázni kell, aki még nem beszélt egy szót se életében. Tehát nagyon komoly autista tünetek.
Szeretném úgy szintén megjegyezni, hogy amikor megiszom a szól adagomat, szétnyitom a tasakot, és ami a csomagban marad, az arcomra kenem. Látnotok kellene az arcom, csodálatosan néz ki a bőröm. Második hónap. Én ezeket nem kértem tőle, csak küldte e-mailben. Rá kell, hogy dörzsöd a szólt az arcodra, esküszöm 20 évvel fiatalabbnak látszok, mint aki a 20-as éveiben jár. Tudatom veled azt is, hogy a lányomnak ez a második hónapja a szólon, üvöltés nélkül. Örülünk neki, hogy végre egy boldogabb emberré válhatott. Harmadik hónap. Ja, és mellesleg a lányom még mindig nem visít. 15 évig ez a gyerek csak üvöltött, és hirtelen egyik napról a másikra ez megszűnt. Nagyon-nagyon komoly tapasztalat. Tehát nekem ez megalapozta és beigazolta azt, hogy amiért csinálom és amiért javaslom a szót. Az agyunkat segíti, ami kihatással van a szervezetünkre. Ez nem egy marketing, ez nem egy kitalált valami, ezt olyan ember írta, akitől még csak nem is kértem, akitől nem is tudtam, hogy autista gyereke van. Még valamivel szeretném bezárni ezt a kis előadásomat. Nagyon sokan van bennünk egy ilyen intimidáció, vagyis egy ilyen félelem, hogy jaj, mit fognak szólni, ha megszólítom velük. Így van? Tegye fel a kezét az, aki ezt még nem érezte. Aki nem érezte. De végül is gondoljatok bele. Ha oda megyek te hozzád, és neked valami bajod van, és te azt mondod, hogy igen, akkor mit hoztam neked? Segítséget. Ha belépsz, mint munkatárs, és pénzt keresel, mit csináltam? Segítettem. Ha esetleg ő úgy dönt, hogy nem akarja, akkor befejezem meg én a mondatommal, abban a mondatommal, amit először az anyukám azt mondta, hogy kisfiam, miatt nem szabad kimondani egy előadáson. De én azóta is kimondom, és ki is fogom, és mindig is kimondtam, hogy az embereknek joguk van hülyének maradni. Tehát nem kényszeríthetünk senkit arra, hogy megváltozzon. És az egyetlen egy ellenség az embereknek a saját magad rigid mentalitású. Nézzük meg, hogy van-e már változás ebből a vízzel. Azért csak már egy kicsit azért látszik, hogy sárgult. Úgy van? Igen, csak még hát, ha én jobbok bele, hogy most már sárguljon már elég. Ez így lehet látni, hogy egy kicsit megsárgult. De azért nem annyira, mint szokott. De itt már megbeszéltük, hogy itt jó a víz. Itt viszonylag jó a víz. Viszont ha hiszitek, ha nem, akár merre megyek a világon, ez szinte szószos értelmű, hogy ilyen citrom, vagy ilyen majdnem, hogy narancssárgássá válik a víz. De még ebben is van kor egyébként egy kicsike. És az érdekes az, hogy bármilyen mennyiségű klort használunk, tényleg abban a pillanatban, amikor beleöntöd, azonnal kiveszi a klort és a vízből. Tehát egy távískanálja, most ugyanezt megcsinálja a szervezetedben is. Ha esetleg valakinek valami kérdés lenne, mielőtt befejezném, remélem, hogy tetszett, nagyon sok információ volt, megint igaz, egy kicsit lassabban beszéltem, mint Mátrázán, hogy még jobban, még több információt átadjak. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattatok, és nagyon örülök, hogy itt lehettem újra, mert sok barátom van most már, és kolléga, hogy mondjam így, tehát higgyetek el, hogy ez nem marketing, ez egy végre egy olyan anyag, amire mindenkinek szüksége van. Nem csak egy másik por, nem csak egy másik vitamin, hanem minden benne van ebben a zacskóban. Mindenkinek javaslom, hogy legalább kezdje el úgy írni, hogy mit tudom, 3 zacskóval legalább igyon az első 2-3 hétben, hogy töltse föl magát. Sőt, azt is mondom, ha még ezt nem próbáltátok ki, igyon meg valaki egymás után, vagy 3 vagy 5 zacskóval egymás után. Olyan érzésed lesz, hogy mint a bezsegne a bőröd tőle, mint hogyha berúgtál volna, de nem vagy részeg, mert megindített, tehát azonnali hatással lesz. Ha esetleg van kérdés, most még válaszolok, ha tessék egy rövid egy. Én csak így az autizmusról kapcsolatban van nekem egy fogyasztóm, ott egy, hát azt hiszem 8 éves a kisfiú, beszéltünk erről, hogy talán segíthetne. Egy hónap után volt olyan tapasztalat, hogy a bérrendszerében egyértelműen jelentkezett a javulás, tehát hogy először az volt, hogy gyakorlatilag felszívódás nélkül még jöttek ki a magok, és ez folyamatosan tűnt el, tehát felszívódott a szónak, viszont a viselkedésében kicsit szélsőséges vált a kisfiú. Hogy ez mennyire normális, vagy hova mutathat ez, mert emiatt aggódtak a szülők, de azt mondták, kitartanak meg, hát folytatja, mert egész ideig nem volt semmiféle olyan segítség, ami változtatott volna a viselkedésén, csak hogy erre esetleg van-e bármi tapasztalat, vagy jó. Tehát amiről akkor azt mondod, hogy szélsőségekben, tehát felerősödtek a viselkedési reagálásai. Figyeljenek, az autista gyerekek kommunikálnak.
gyógyszerekkel vissza vannak folytva, ugye, hogy ne legyen bennük ez a... ez a, ez a hogy őt nem gyógyszerezik. Nem gyógyszerezik? Aki szerencsés. Nagyon hál' Istennek, hogy nem gyógyszerezik. Viszont végre elindul egy másfajta mechanizmus az agyban. Tehát ő is képes lesz egy picit másképp kommunikálni. És hidd el, hogy ez egyébként örömérzés is lehet egy olyan gyereknek, akit eddig nem értettek meg. Jó, ezt mondtam én is, hogy valószínűleg most talán önmagára a gyerek gyakorlatilag az pontosan, tehát egyre jobban kezd, tehát az agya egyre jobban elkezd egy picit reagálni. Valójában nem hiszem, hogy valahogy igazából 100%-ig igazából, mert attól függ, hogy milyen a fajta autizmusban. Igen, mert sem tudják. Tehát próbálták kideríteni, hogy egyáltalán van-e agyi károsodás vagy szellemi képességben, de nem tudják ezt sem. Tehát gyakorlatilag most a viselkedésem próbálnak csak ráhatással lenni. Az autistáknál csak így röviden, hogy azok a kisgyerekek, akik esetleg általában az, hogy megragadtak egy bizonyos fokú traumatikus érzelem állapotában, amiből nem lépnek ki, és ebből teremtődik meg a kommunikációjuk. És ez lesz az, amit állandóan kommunikálnak. Például volt egy kisgyerek, aki állandóan szaladt és rúgta a falat, és de úgy rúgdosta, hogy véresre rúgta már a lábát. És a fájdalom érzete nem volt, nem kiabált semmi. És évekbe tellett, mire kiderült az, hogy ő neki a fal szimbolizálta azt, hogy amikor mérges volt egy másik gyerekre, annyi esze volt, tehát annyira működött az agya, hogy nem bántotta őt tudatosan, hanem odarohant, és amikor a falat verte, vagy rúgta, akkor neki az volt a szimbólum, hogy most ő azt a másik fiút bántja. Tehát nagyon érdekesek a jelenségek, tehát nem lehet tudni, hogy éppen kinek minél, hogy. Annyit tudnak. De tényleg segíteni fogja az agyát. Őnál azt hiszem, hogy gyerekkor vagy védőoltás okozta az autizmust. Tehát sajnos ez azt hiszem, hogy higanytartó. Az is lehet, meg az is lehet, hogy traumatikus emlék vagy élmény. Nem, ez bebizonyosodott utólag. Bebizonyítva. Köszönöm szépen, hogy tessék, Gyula, és akkor ez lesz most az utolsó, utána meg majd gondolom, hogy a felé rendeződik. Terhesség alatt lehet szólt adni, és ha igen, akkor hány hetes kortól, ha nem, akkor hetes kortól nem. Nincsen, ahogy nem, meg nincsen, ahogy hány hetes kortól. Tehát szabad egy almát vagy egy diót enni a terhes nőnek? Tehát ő ebből nem fogja tudni túladagolni magát. Tehát nincsen benne olyan mennyiség, ami ártalmat okozna. Ez egy olyan szinergikus hatással van meg összeállítva ez a termék, hogy nyugodtan megihat bárki 3-5 zacskóig, tehát abszolút a szervezet fel tudja dolgozni. Úgyhogy egészségesen fel tudja dolgozni. Köszönöm szépen még egyszer, hogy sziasztok!